Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Jó reggel! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. A Klassz FM-en. She's a dancing girl, she's a maniac. What she wants to break my heart. She's a dancing girl, she's a maniac. What she wants to break my heart. És most, hölgyeim és uraim, öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, elindul a show, amelyre az ország ébred. Jó reggel! Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. 6 óra után vagyunk, 10 perccel, reméljük már mindenkit. Mindenkinek ennyit mutat az órája, jó reggelt. Hello Feri! Hello! Hello Jani, sziasztok. Hello! Szevasztok! Itt vagyunk. És milyen szerencse, hogy az okostelefonok időszakában már nem kell erre figyelned, hogy állítsd a saját órádat, csak az otthoni órát a gyerekszobában, meg a sütőn, meg a mit tudom én hol kellett így utána nyomkodni. Csak még 30 helyen. Csak még 30-30 helyen, igen. De már az ember telefonja már hangol, és az is már fél siker, hogy mire reggel fölkelsz, már tudod, hogy mennyi az időben. Önmagában, ha van internet kapcsolatod, ő már reggel. Én mondjuk elég erősen gondolkoztam szombatról vasárnapra virradó éjszaka, hogy átáll-e az okostelefon. Álltam, mondjuk már. Álltál egy fél malacca. Igen, voltam egyedül a Békés Csabai Kolbász Fesztiválon. Ha egyedül voltam akkor se, és így gondolkodtam, mert reggel még menni kellett vasárnap dolgozni. Mondom, ez átáll, ez hogy volt ez tavaly, vagy az idén, vagy mikor? De aztán rájöttem, hogy igen, átáll. Hangot se sincsen sok. Ez a még foglalkozás ott elérte veszed? A célját, így van. A harmadik napra én vége voltam. Fie 100 000 fölötti látogató volt, 630 csapat gyűrt szombaton, úgyhogy reggel 9-kor az asztalon táncolt minden. Mindenki irgalmatlan. Tehát, hogy olyan buli volt, hogy vége. Hát meg nyilván, amikor kiabáltatok, hogy ízlek, hogy jobbról kerítsétek, arra akar kitörni! Azaz. Na, fogd meg a lábát, bulizd meg! Ez lehetett az, igen. Ez lehetett az, illetve mert a budapesti szimfonikusok koncertjén át, tudod, nagyon kellett kiabálni, hogy nagyon szép volt, fiúk, a Brahms. Elég, nem értik! Ugye jó volt. Szóval jó volt. Így van, jó van. Csaba üdvözletét küldi. Ott van. Ja, nem. Már nem úgy értve. Ahogy, ja. Tehát nem ugye, ugye rossz tárok, hanem hogy sokan, igen, volt ilyenkor nincs. Nincs, az nincs, persze, az a része. Nincsen. Nincs, az a része nincsen. Vannak egyébként napközben bemutatók, hogy azok, akik nem láttak még ilyet. Mutatom, gyerekek, hogy tartsátok a kést. Nem, az már nem. Tehát az nem. Már úgy jön oda a jószág, hogy már nem ér, de a pörzsölés meg a bontás, azt meg lehet nézni naponta többször is. Azok a csapatok, akik mondjuk így gyúrnak rendesen, azok meg már csak a húst kapják. Az utánpótlás nevelésről mesélj egy kicsit. Megvan, ifjúsági kolbászgyúrás, 200 csapat volt az idén, úgy képzeld el, hogy bejött a pitypangó, oda bevonult 34 gyerek, ugyanolyan pólóba, 4 évesen, így állt mindegyik csillogó tekintete Feri bácsi előtt, aki érdeklődött, hogy a kolbász gyúrás és ti, hát mi van veletek, srácok, és mondta az egyik gyerek, hogy ő nagyon frankó fogja csinálni ezt, mert az apukája is hentes, mindent tudnak, és ott álltak óvónénik, azok aranyosan kontyállá benyomták, amit kellett, ők is reggel, a középiskolások, általános iskolások jönnek ki, és gyúrják a kolbászt, és viszik tovább. Ez nagyon jó. Ők külön vannak egy napon, van egy nyugdíjas nap, és utána meg a nagy nap, amikor három sátor, mindenütt a lakodalmas muzsika, és mindenki szereti. És atom, én is szerettem, mondjuk naponta 4-szer vagy 5-szer csak a nézés. És mindig így ilyen ötletszerűen valahol felhangzott. És na, úgy hangzott fel, hogy... Van egy kicsit jobbra. Most onnan jön. Igen. A legnagyobb, hogy vége volt a dalnak, és azonnal odajött valaki, hogy ezt még egyszer játsszák már. Mondom, húzzál innen. Nagyon megy, ez nagy, még mindig nagyon megy. Bocsánat, azt ismerik, hogy csak mondd, igen, ismert. Igen, most már, ha eddig nem ismert, ismerik, mert ha 30-al játszottuk. Úgyhogy irgalmatlan nagy koncertek, este tankcsapda, Majka Curtis, Well Hello, amit el tudsz képzelni, tényleg nagyon, nagyon jó. Én mindig azt szoktam mondani, amikor én az elég sok fesztivált láttam már életemben, és remélem még fogok is, hogy ez úgy tudott ilyen marha nagyjá kinőni, hogy megmaradt annak a rendes vidékinek. Rendes vidéki emberek találkozójának, most már jönnek Sopronból, meg persze Budapestről is, hogy nem tudsz úgy a sorok között végigmenni, hogy ne igyál valamit. Már nem én, mert én ugye már nem is iszom régóta. Igen. Tehát már nem csak, hogy nem dohányzom, hanem nem is iszom nagyon régen. Sőt, és lassan a húsról is leállsz. Hát ugye? Sőt, már csak az ab, a francokat. És készültek kompromitáló fotók?
Nem, láthatunk, nem, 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 nem? Remélem. Nem? Asztal tetején, asztalon, asztal alatt. Alatt nem, nem voltak? Így van, lábbal húzva a földön, ilyenek nem voltak. Szóval mész, és mindenki arccal szántva. Igen, megkínálnak, hátba veregetnek, egyél, így áll. Szóval nagyon jó, és megint elhangzott, hogy mikor viszlek benneteket. Mondtam, hogy Janival vagyok bajban, tehát hogy ott szerintem nehéz lenne még. Téged, csak van valahogy, téged a VIP-be valahogy. Én simán gyerekek, én a teliszogatok, ereszegetek, én el vagyok. Egy kürtös kárcsos, csak van valami. Hát csak az a mennyiségű földolgozott áru, azt szerintem megzavarna még téged is. Úgyhogy ilyen. Jó. De egyébként óriási a multikulti fesztiválán nőttek ki magukat, mondjuk én egy ideje, már nyilván hozzászoktam a dologhoz, de hogy ezt, hogy például Tankcsatban koncert van, ezt mindig egy picit furcsa. Ez menő. Isten hozta mindenki a kolbászfesztivál vendégét, és most jönnek a férgek! Mikor Clinton beül a Lincolnba, mintha valami titkot, tehát hogy egy picit olyan fura. Meg változik, mert tudod, az, aki reggel 8-ra dönt kolbász gyúlni, ő már nem bírja megvárni a Tankcsapdát. Ja. Tehát ott már, aki reggeltől gyúl, azok általában úgy van, hogy délig meg kell csinálni a kolbászt, és annyi kolbász van, hogy a zsűri az este 6-ig dolgozik. De, tehát kóstolna? Persze, 600 kolbászt végig kell lenned. Jézus, ki ott a zsűri? Fél, nagyon a szaktekintélyek. Vannak, szétosztják a dolgokat ilyen kisebb etapokra, és akkor nyilván nem kell mindenkinek a 600-at. Kőkemény profik. De nagyon, nagyon komolyan, mire ezt bevárják a csapatok, addigra már van olyan csapat, aki nem tud kijönni eddig. A zsűri egyszemélyes budai, tudod. Na jó, voltam, volt egyébként. Nézzük a 495-eket. Menne, úgy, ő rá el tudom képzelni. Ebből már ettem négyszer. Akkor még egy kör. Azt el tudom képzelni. És akkor változik a közönség, mert ők már általában nem bírják az estüvé. Igen, és akkor kijönnek újra. Vagy új emberek jönnek, meg hát aki bír még. És akkor oda mennek az zenészekhez, és akkor megmondják meg, fia, ezt ismertük, hogy ember tervez, Isten végez. Ismerjük, de nem játszok már. Jó, nagyon, szuper, jó. Korda György, Balázs Klár is van. Kisgrofó is volt. Érte? Hát ilyen kisgrofóra kell jelenni. Három sátor, minden sátorban más zene este. Nagyon menő, tényleg jó. Jó. Na jó van, akkor jó volt. Egyetek, nagyon finomakat. Láttam, maga jókat, mert csinálunk róla egy fotót, mielőtt szétkapjuk. Igen, mielőtt. Apró izékre. Ha, ja, és nagyon köszönöm a csütörtöki hype-ot reggel. Mit mondtunk? Mondtunk valamit? Hát semmit. Majd nem is emlékszem. Nem, majd kiíratom az Annával. Jó? Minek? Nem volt oda szerintem. Egyébként meg nem volt. Nem csak, hogy fejtegetétek, hogy mi lehet már az állapot csütörtök reggel. Ja, hát, ja, hát az... Visszamondták, vagy hallottad? Én nem hallottam. Na azért, mert mindig azért ismerik ezeket a visszamondásokat, hát ennyi. Sosem úgy mondják, vissza, mindig ennyibet mondanak. Mindig ennyibet mondanak. Akkor viszont baj van. Akkor tényleg csak egy picit túllőttünk a célon. Vázoltuk, hogy hol lehet 8-kor, hogy lehet 9-kor, hogy lehet 10-kor. Tehát felépítettük. Hallottam. Hogy van? Vajon hogy van most? Vajon hogy van most felé? De inkább csak azt rekonstruáltuk tényleg, hogy mi lesz, hogyha kitörnek jobbra, vagy kitörnek balra. A lábos jószágok. Ezek nem tudtak kitörni. Mitől ment el a hangod? Én műsort vezettem, meg kolbász töltést, meg ilyeneket, és olyan, nem tudom, a sátor akusztikája, én nekem minden csabai kolbászfesztivál elmegy, meg én nagyon sokat beszélgetek ott, ugye van egy csomó ismerős, és szól a zene marha hangosan, tehát ha akarsz valaki lesz, üvöltened kell, és szombat estére már csak azt mondom, ez itt a Magna Cum Laude! Érezzétek jól magatokat! Ki a srác, tiszta Rákóczi fején, kívülről. Más a hangja. Körülbelül már csak ennyi volt, úgyhogy tegnap óvatosan visszafogtam magam, és kérdezték, hogy biztos, hogy jövök ma reggel, mert hogy mi a francnak. Sok hangod valóban. Na, hát túl leszünk ezen az óra átállításon, ez egy utálatos dolog, gyerekek, gyűlölöm, továbbra se tudtam megszeretni, viszont egyetlen pozitívum benne, hogy reggel világosban indulunk. Ja. Ez nem tudom, meddig marad most így, vagy mi lesz. 3 hét körülbelül. 3 hét, és utána szépen ránk sötétedik, de ez az egyetlen pozitív dolog ebben. Igen, hogy... amit elvesz egyébként egy nappal korábban, mert hogy amúgy meg a fél napunk van arra, hogy kint legyünk, mert utána igen. Már fél hatkor mehetünk be szépen a lakásba. Igen, hát már fél ötkor sötét van, de legalább ennyi az előnye, ha már mindenki figyel, a gyerek 6 helyett 5-kor kelt hétvégén. Mm-hmm. Tehát, hogy utáltam. A Benny 8 órakor már olyan álmos volt, mint az állat. Úgy kellett 9-ig tegnap ébredt tartani, ugye, mert az már 10 óra volt. Jogos. Elvileg. De 4-7-kor már ugyanis már kinyílik a szem, hogy ő már fönn van. Tehát fúj, de utálom, de tényleg nagyon utálom, hogy miért kell ezt megcsinálni egy országgal. De jönnek itt a kamudumával, hogy a kisváros energia mennyise, hagyjuk már, akkora baromság ez. Azért nem értem. Tényleg akkora baromság. Reggel értem, hogy nem kell fölkapcsolnod a villanyt a fogmosáshoz. De este 5-kor meg már föl kell, ha bármit akarsz csinálni. Igen, ugye most látunk vissza a normára, tehát ez a norma. Én sose fogom igazából megérteni, de utálom. És akkor próbáltam nézni az előnyét, a ma reggeli világosság, azt mondtam, na jó, most kicsit ezzel
ezzel helyrehoztátok bűnötöket, de én úgy szeretem azokat az országokat, akik azt mondják, hogy figyeljetek, kapjátok be, nem állítunk semmit. Maradunk ebben a sávban, nekünk ez így jó, és nem állítunk. És figyelj, a gyerekek nekem megzavarodtak. Aztán utána rááll egy-két napon belül elmúlik. Igen, csak ezt 3 napot ér túl, amíg ez megtörténik. Igen, de azért tegnap 4:30. És 5 óra 15. Mégiscsak vasárnap van kicsim. Tudod, 5 óra 15, és így már láttam az órá, hogy 6 óra 15, és még így még egy óra vissza, még egy óra vissza, 5 óra 15 kor. Holnap vasárnap tovább alhatunk. Atya, úristen, de utáltam azt. De utáltam azt reggel. Brutál sötétben 5 óra 15 kor a gyerek így. A kicsi fölébredt, mondta, hogy hát neki már ugye 6:45 van. Úgyhogy, igen. De tényleg, írja valaki, inkább este lenne világos, sokkal jobb lenne. Igen. De tényleg így van. Hát most mi a jó fene jó abba, hogy 4:30-kor tök sötét van? Semmi. Vagy 4:45-kor? Tehát mi a jó? Igen, reggel úgyis mész melózni, és világosban mész, akkor az jobb. Inkább kijössz 4:00-kor az iskolából, a gyárból, a mit tudom én honnan, és akkor még ott van 3-4 órád, ami világos lenne. És még van egy kis időd. Van egy kis időd, igen. Na mindegy, jó van, mint túl vagyunk rajta, úgyhogy visszálltunk a normára, úgyhogy most maradunk is így majd egészen jövő tavaszig, amikor már nagyon világosba jövünk dolgozni, majd visszállítjuk, és újra sötétbe jövünk. Szenzációs. És újra panaszkodunk egy kicsit. És én minden éve kétszer kicsit panaszkodom. De aztán megszokom, és elhallgatok. Jó van, na azért jó volt ez a 3 nap, egyébként nagyon szünetileg, alvásilag azért ez kellett. Hát meg időben is. Egy gyönyörű szép idő volt, és kint voltunk egy picit így a természetből, leugrottunk egyrészt Szombathelyre, másrészt Kőszegre. Hát Szombathelynek a csónakázó tava az valami elképesztően durva. Annyira szépen megcsinálták az egészet, az egész város kint volt, tehát jó idő volt, iszonyatos nyüzsgés volt, kicsit ilyen kopaszigált hangulata volt az egésznek, amúgy úgy is néz ki, mert nagyon patent. Nem. Sajnos nem, pedig lehetett volna egyébként, mert ugye alapvetően egy csónakázatóról van szó, meg hát ott van mellett a Vas is Skanzen, ami egy fantasztikus hely. De akkor minek megnéztük, nem akartál csónakázni? Hát a Skanzen miatt a részben. Én erőltettem, hogy tudjunk csónakázni a Skanzenben is, de ott nincsen rá lehetőség, mondta neki a ízét, hogy áll fia, hal, srác, ért egy gyerek csónakáznak. Amire mentek ide jobbra, itt a csónakázató. Na mindegy, hogy megnéztük. Át a vizet. Aztán átmentünk még Kőszegre is, és akkor ott éppen olyan orsolyanapi vásár volt, ami hasonló feeling, egy picit talán nem annyira zajos, meg nem annyira hangos, mint mondjuk a kolbászfesztivál, tehát ugye a környéknek az őstermelői ilyenkor beviszik a városba a kis portékáikat, és megmutatják, hihetetlen mennyiségű ember volt. Hát jó, azért a várat így is megnéztük, de elképesztő forgatag, és mindenféle termékek. Milyen ott az is. Új autópálya, azt mondd ebből, az érdekel. Jó volt. Hát Csorna? Akkor, igen. Voltam én is arra hétvégén, igen. Jó. Nagyon Csorna jó. Után jössz le. De jó lesz majd, jó. Hogyha majd végig fog érni. Fú, de jó. Akkor lesz igazán jó, mert azért tudod, tehát, hogy így... így hát de már az is jó szakasz. Igen, fölmentünk, de jöjjünk le. Igen. Nem, az jó, azért az nagyon jó szakasz. Az autópályától Csorna után visz le, azért az, fú, 10 percet Csornán vagy, 12 percet. Meg kikerülöd a várost. Az nem nagyon jó. Kikerülöd a várost, meg rossz, meg rövidebb úton is jutsz el Csornáig, ugye, mert átvág egy csomó mindenen, és Csorna után hoz le az M86-ról, valami Szent Péter, vagy nem tudom, hol hoz le, és onnan meg már pillanatok alatt Sárvár, Bükkfürdő, hát, nagyon gyorsan elérhető. Igen, mert mondjuk ti sokat jártok arra a környékre, nagyon úgyhogy gondoltunk neki. Is rátok, amikor elfogyott a jó út, hogy és ezek mindig erre jönnek. Igen, utána ott le kell jönnöd, és akkor még egy fél órát műsz, de már az, hogy az M1 Csorna, az megvan 15 perc alatt, hát az szerethető. De agyar, meg ráadásul ez egy gyönyörű szép környék szintén. Tehát, hogy tényleg érdemes oda menni, mert millió egy látnivalóval. Hát meg így, hogy aztán tényleg szép idő is volt. Hú, nagyon jól éreztük magunkat. Tényleg nagyon jó volt. Szombathely is környék, és megmondom, Kőszeg is, hát egy csoda. Gyönyörű. Jó helyek, igen. Na mutatjuk, hogy mivel foglalkoztunk pénteken, illetve pénteken nem, csütörtökön. Megmutatjuk az ismétlést, aztán lehet jelentkezni játékra. Hamilton világbajnok lett tényleg? Én nem láttam Forma 1-et igazából. Kevésbé érdekel már. Megnyerte? És ez EVB világbajnok lett? Valaki azt írja. Ha engem kérdezel, fogalmam nincs, mert ugye? Én hogy azt nem láttam, én már semmi. Nem nagyon néztünk. De örülünk. Ha így van, akkor örülünk. Csak a Star Wars-t néztem tegnap. Tegnap? Aha. Volt egy-két jó produkció. Volt egy-két jó. Gáspár Lacit egy jobban szeretem. De hogy mindegy, szóval nem is értel az egészet. Hogy a csávó, hogy lehet ennyire kaméleon. Tehát, hogy igaz, azt gondolom, hogy hallod, meg látod, hogy egy ilyen egyarcú fickó, aztán nem. Hát tehát, hogy Will Smith. Tehát, hogy jön össze a két ember, és mégis. És eltáncolta. És eltáncolta, elénekelte, igen. Mutatjuk, mivel foglalkoztunk tegnap, mi történt velünk, aztán jövünk vissza, ha valaki jelentkezne játékra írjon SMS, mi pedig jövünk mindjárt vissza. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Imádom, morning
Morning Show. 2 perc múlva pontosan 6:30. Szép reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk. M1-es Komáromi felüljárónál van egy trafia köd, miatt nehezen észrevehető Zoli küldte nekünk. Köszönjük szépen. Aztán azt nézem, hogy Levi írja, hogy csajnál tehetek, hogy kihagytátok a Forma 1-et. Hihetetlen fordulatos, látványos. Volt esemény gazdag. Sajnáljuk, hogy kihagytad a Kolbász Fesztivált, illetve az Orsoly napja vásárt Kőszegen. Egy-egy. Igen. De egyikor nem emiatt nem nézzük régóta. Nem, semmi gond nincsen egyébként. Régóta nem nézzük már Forma 1 gyereket. Nem, most hétvégén nem néztük először már. Senki nem követi. senki nem nézi már, csak Bernie-ek lesz. Nem úgy értem, hát a hármunk közül biztos sokan szeretik. Nem figyeltük. Begunalmas. Van egy-egy jó futam, de gyere, Merci, ők a legjobbak most. Maximum, Merci. Rosberg is, hogy Hamilton, nem? Az egyik időmérőből láttam 2 percet, hogy veri az eső a pályát. És azon gondolkodnak, hogy lesz ebből másnap futam. Na, itt okol. Na, ez volt az izgalom. Elhalasztották, későbbre tolták, brutál ja, ez eső, volt lefújták. Hát sok minden történt, igen, sok minden történt. Jó van, drága hallgatók, lehet jelentkezni játékra, jó? Hogy állunk, azt mondja, hogy megírta nekem Anna, hogy állunk. Szerintem a múlt hetet mi megnyertük, úgyhogy... 3-1-re. 3-1-re. Igen, 3-1-re nyertünk, de ha akartok szépíteni, akkor jelentkezzetek játékra. Jó, pontosan 6:30 van. Írjatok, mi pedig jövünk a hírek után. 3:47 múlt, pontosan 3 perccel, szép reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk. És nézzük a közlekedési híreket. M azt mondja, hogy jaj, elugrott. Az M3-as bevezető a Selkúttól áll. Köszönjük szépen. Aztán M15 Rajka felle hol áll, hol lépésbe halad. Valaki megírhatná, miért? Ádám küldte nekünk. Hát ha valaki elküldi, akkor azonnal. Azonnal mondom, a 4-es út Szolnoktól Üllői körforgóig hatóság balesetmentes, mamutos kis bagi. Üzentélek. Na. Egészség. Na. Piros paprika, kolbász, bazd. Á, lehet. Megcsavarta az orrát. Nézd meg. Amit gyerjetik. Hagyják, ott szalad. Na, itt vagyok. Köszi. Azt nézem, hogy van-e még valami. Az M1-esen Győr felé vezető oldalon a 44-es kilométernél útburkolatjavítást végzünk, és köd is van. Figyelmesen vezessen mindenki. Most figyeltem a legendás trafikat Faradon meg Csorna belterületén, de nem lát, hétvégén nem voltak kint, se hogy elvontatták őket. De nem, egyiket sem. Se a fehér Seatot, se a babakét transportet. Nem volt? Nem láttam most őket. Mondjuk sötétbe jöttünk már át a két településen, de nem sikerült őket kiszúrnom, pedig akartam csinálni egy jó selfie. Hétköznap vonulnak valószínűleg. Na, nézzük meg akkor, hogy ki a hét első játékosa. Jó, ki ez a bátor, aki jelentkezett, adásba került. Nézzük akkor, hogy kivel játszunk ma reggel. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggelt! Halló, sziasztok! Hello, szia. Hogy hívnak? Szia! Judit vagyok. Judit, hello Judit, honnan hívtál minket? Budapestről. Budapestről, és már ilyen korán ébren... Én nagyon korán keltem. Hogy? Hát itt az időátállítás miatt én már 5-kor felkeltem. Igen, aki 6-7 órakor kell, az simán ugye egy órával előbb. Igen. Fent van már. És mit csinálsz? Iskolába indítod a gyerekeket? Te mész dolgozni? Nem, én megyek dolgozni. Mit dolgozol majd? Én gyógyszerbiztonsággal foglalkozom. Ez mit jelent pontosan? A veszélyes algopirinai lábmeti. Nagy kapszulákat vízzel kell bevenni. Az egyes gyógyszereknek a mellékhatásainak a feldolgozását kezelem. Aha. Dokumentálod vagy vizsgálod? Dokumentálom, tehát feldolgozom egy adatbázisba. Uh-huh. Feldolgozom. Tehát nem nyugtatod a beteget, hogy el fog múlni. Nyugodjon meg. Igen. De már 10 éve nem szedem, hölgyem, már 10 éve nem szedem. Igen. Jól van, oké. Na hát akkor akár még erről is beszélhetsz majd. Később, jó. Judit, hogy érzed? Jó játékos vagy? Igyekszem, de nagyon izgulok. Hát az alap. Az alap, mert megpróbálunk ezen kicsit segíteni, úgyhogy hamar véget vetünk a játéknak, jó? Kivel szeretné játszani? Hát téged választottalak, Balázs. Hát ez most kicsit úgy hangzott, hogy hát a Annuskám, hát ha nem annyira érett a Balának, igen, akkor adjunk két. Mert a Ferinek fáj a hangja, és... Fáj a hangja. Vele játszottál volna? Hát tudok játszani, ha ne hülyéskedj. Vele játszottál volna szívesen? Balázs, legyen a Balázs. Jó. Kicsit ez a Balázs a harmadik nevét nem is tudom. De a Jani is jöhet.
mondjat a banánra, nem hiszem, hogy hagyjon valamit helyettem, mi az a savanyú. Mikor az a tévépaprikok? Akkor az sem. Abban a leértékelt körtéből adjon már nem, nekem. Ez voltam ma én, a leértékelt körte, tudod, a pult alól. De nem baj, amit akarsz. Na biztos, most... hogy én? Jó, legyen a Balázs. Na, tessék. Megkapod az összeesküvés elméletet a gyógyszert lobbikra. Így múlik el a világ dicsősége. Látod, régen alig kellett lebeszélni a játékosokat, hogy nevelem, nevelem, most meg ő nem beszél, ő még lehet, hogy nem tudom, tehát legyen a Balázs. Ja, legyen a Balázs. Na, indulhatunk? Induljunk. Jani? 3, 2, 1, fire. Tessék, na most ezért nagyon elkaplak. Sikerült képzelni a kukacokat? Sikerült, képzeld el, eltűntek. Így van. Eltűntek. Milyen kukacok ezek? Honnan jöttek? Ez jó kérdés. Ezek ilyen lisztkukac, vagy molykukacok egészen pontosan, de úgy néz ki, eltűntek, hál' Isten. És mindent ki kellett dobni a spájzból? Minden, az utolsó szemig mindent ki kellett dobni, és most egyelőre csönd van. Úgyhogy nyerésre állunk. Nálad volt már ilyen? Kerülöm. Hát, hogy van most, Mikes Kelemen, vajon is mit csinál? Kerül. Voltak nálad hasonló állatok? Volt valamilyen invázió? Kiirtottam mindet. Kiirtottam mindent. Családi házban laksz? Vagy... Lakásban. Lakásban? Ott kevésbé vannak. Kevésbé. Miket hozott a Feri? Békát. Meg pontyot. Szoktál enni zabot reggelire? Szoktam, igen. Szoktam, már kimondhatom, mert vége van. Na hát... Mi történt itt? Júj! Hozott békát, pontyot, meg ludat. Nem tudtuk kizökkenteni. Nem tudtalak kizökkenteni. Ezeket te fölírtad, ezeket a kérdéseket? Gyertem. Még mindig. Halló. Készültem, igen. Kicsit úgy tűnt, igen. Én bármit mondtam, előre felírt kérdéseket kaptam, de hát így van. Tényleg így volt? Hát feltettem egy pár kérdést így, amit kérdeznék, igen. Hogy vagy, Balázs? Képzeld, de tegnap leszakadt a balkarom. Hogy vannak a kukacok nálad? Semmi. És elütött egy autóbusz. Mit hozott a Feri reggelire? Tehát ez körülbelül ilyen játék volt, nem? Útközben frontálisan ütköztem. Majdnem mindannyian meghaltunk. Ízlett a reggeli, amit Feri hozott? Tényleg, csinálunk ellen egy olyan fekete-fehér igen-nemet, amiben felveszük azokat a válaszokat, amiket a kérdéseidre adott a Feri. Illetve amiket te adtál az ő kérdésre. És összerakjuk. Jó, egyébként nem baj, ez megengedett. Ez nem volt tiltott. Dehogy volt tiltott, van egy ajándékcsomagod, Júli. Köszönöm szépen. Minden eszköz megengedett, kivéve a 4 darab tiltott szó, úgyhogy ügyes voltál. Jó? Köszönöm szépen. Na, küldjük neked. Sziasztok. Ciao. Szia. Vajon a sziasztok is fel volt írva? Igen, köszönjük. Igen. Köszönöm nektek, sziasztok, igen, a papír csak alján. Nem elköszönésnek, hanem beköszönésnek írt ez fel. Holnap csináljuk már meg ezt a játékot, jó, bárki játszik. Abszolút nem arra válaszolunk, amit ő kérdez, és mi sem azt kérdezzük, ami kapcsolódik a játékoshoz. 6 után írjuk le a válaszainkat. Nagyon jó. Legyen egy 10 válasz, és bármit kérdez a játékos. Kihúzzuk a csak az jön rá. Izgult, igen. De megérdemelte, végülis nem mondta ki, és ez így megengedett. Úgyhogy akkor 1-0 oda Juditnak gratulálunk, elküldjük az ajándékcsomagot. Azt mondja, hogy a Fogarasi úton kifelé mérnek a Nagy Lajos előtt, Rajka szimplán bedugult, nincs ellenőrzés, ez pedig Koszti küldte nekünk. Köszönjük szépen, 5 perc van, 7 óra, jövünk a hírek után. És most, hölgyeim és uraim, öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, folytatódik a show, amelyre az ország ébred. Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Itt a Klassz FM-en. 7 óra után vagyunk, 8 perccel, hűvös az idő, mindenki öltözön föl. Jól, szép reggelt kívánunk mindenkinek. Hétfő van, órák átállítva, fegyverek betárazva, és minden rendben van. Őrizetbe vették Csubakát, hétfő hajnalban az ilyen hírektől kiégek. Tényleg így volt. Én csak félfülre hallottam, de őrizetbe vették Csubakát. Hát ott volt Darth Vader is egyébként a bulin. Ez ugye valami ukrán pártnak a... Igen, zseniális. Hát sose késő felnőni, nem? Hát mire menjenek a politikusok tényleg, ha nem Darth Vadernek öltözenek? Meg Csubakának, tehát azért ez nagyon ki van találva. Pont most olvastam, amit egyébként én is hiányoltam, hogy azért lehet, hogy nincs benne Luke Skywalker egyébként a trailerbe, mert lehet, hogy ő a gonosz. Hoppácska! Volt egy ilyen sejtésem. Mert gyanús ez. Már egy hete nézem a trailert, hogy nincs benne Luke Skywalker. Bizony. Miért nincs benne Luke Skywalker? Ha csak nem azért, mert esetleg mégiscsak. Hát vagy... Engedett az erő sötét oldalának? Nincs benne. Vagy mert költségkímélés miatt ő Csubakka is. Igen, ne áll, és ártudító, hogy valamint a kis guruló robot. De tényleg a Han Solo, a Leia, mindenki benne van. A régiek közül.
nem bukkan föl Luke Skywalker. Hol van? És kihagyták. Miért a gonosz, akkor nem teszed bele? Hát de csak ha gonosz, akkor bele tudod tenni, csak a gonosznak állarca van. Ugyanúgy, ahogy a Darth Vadernek is volt állarca. És azt mondja, hogy elkezdtem, amit te befejeztél. Na most ez aha, jelentheti azt is, hogy Luke engedett az erős sötét csábításának. És átállt. Simán és ezért lehet, nem látjuk őt a trailerben. Mert hát, nincs bennem. Bosszantó módon pedig rá lettem a leginkább kíváncsi. Vagy azért, mert amikor a trailert forgatták, akkor a Luke az egyik csillagromboló roncsa mögé ment brunyálni. Ez és lehet, pont a J.J. Abrams, hogy gyertek, Luke, merre vagy? Bocs, te mi? Igen, és azt mondta Mark Hamill, nem tudom abba hagyni, mert cheap. És erre mondták, hogy jó, nem is kell abba hagynod. És leforgatták nélküle. Ennyi. Nem akartak előni minden puskaport. Én eleve az utálom az olyan trélereket, amikben gyakorlatilag a filmnek az összes emlékezetes jelenete benne van. Megnézed utána a filmet, és basszus, ebben nincsen semmi, ami egy trélerben ne lett volna be. Pedig ez egy jó bevált szokás, tehát hogy akik filmrajongók, azok tudják, hogy számtalanszor eljátszák ezt. Megnézed a trélert, és akkor most Luke-ot azért nem lőtték el, hogy nehogy ellőjék. Itt több van a háttérben. Több kell. Persze, hát persze. Át kellett, hogy álljon. Ő a festékes vödrös csávó a fején? Nem. Mi van? Hát van ez a... Kérdeztem, hogy ő a múltkor, ahogy néztük, hogy ő a Darth Vader ezzel a fordított festékes vödörrel. A festékes vödör... De hogy akkor vödör... ő lehet a... Igen. Aha, ő a gonosz. Tehát ő a gonosz. Igen. Ő lehet a gonosz. Ő lehet a gonosz. Érzem, hogy nem kell megnéznem az első hat részt ahhoz, hogy ezt élvezni. Nem. Már most összeraktad. Akire te gondolsz, az Darth Dispersius. Mert azt mondja, elkezdem, amit befejeztél. Vagy befejezem, amit elkezdtél. Isten írja, hogy a Balázs igazolna, ő az űr sötét Luke-ja. Ezt írta nekünk, köszönjük szépen. De nem biztos, mert ott közben valaki megfogja Artut. Hozzányúl, van egy ilyen kesztyűs kéz. Igen. Tudod? Az lehet, hogy csak a szerelője. Olajcsere. Olajcsere is ember, illetve kis robot. Kis robot, most már átfér egy kis olajcsere. Le kell cserélni az olajat. Ha már filmes téma, mondtuk ugye, hogy azok között a hallgatók között ki fogunk sorsolni egy ajándékcsomagot, akik megírják nekünk akkor, amikor Marty McFly újra visszaérkezett hozzánk, a múltból vagy a jövőben, mindegy, hagyjuk, most nem menjünk bele. És természetesen kisorsoltuk egy embert, Nagy Zoltán budapesti hallgatónk, csak mert sokan írják, hogy nem hallották a műsoron belül, de egyébként mondtuk, Nagy Zoltán budapesti hallgatók nyerte azt a bizonyos ajándékcsomagot. Nagyon aranyos volt egyébként, látta Michael G. Foxot, a Jimmy Kimmelnél volt, vendégeskedett, nagyon-nagyon cuki volt, nagyon aranyos volt, felpróbáltatták vele azt az ő részére is. Akkor nem láttad az elejét ennek? De amikor megérkeztek. Amerikában mi a show business? Ugye most volt 2015. október 24-e Jimmy Kimmel, eltett 30 éve. Kevésbé ismert. Late Night Show sztár. Élő színházi közvetítés, kibérelték a legnagyobb, nem tudom, Globe színházat, mit tudom, valahol. Brutális közvetítés, és azt mondja Jimmy Kimmel, hogy hát rendben van, elérkezett az idő, ezen a napon jött vissza a jövőbe, ugye, Marty McFly és Dr. Emmett Brown. A következő pedig az, hogy elmegy az áram, akad a beszéd, brutál nagy füst a színpadon, 500 ember hidegrázósan felállva a tombol, hatalmas füst a színpadon, Jimmy Kimmel úgy csinál, mintha nem tudom, mi történik, begurul a DeLorean, így szépen lassan megérkezik, és Marty McFly a kis piros mellényébe kiszáll belőle Dr. Emmett Brown-nal a fehér ruhába, és előadnak egy olyan vicces jelenetet hárman, mert hogy ők nem tudják, hogy hol vannak, csak 2015-ben érkeztek meg a Jimmy Kimmel showjába. És egy iszonyatosan szellemesen megírt, jól megírt beszélgetés. Annyira tudják, hogy kell, és ott nincs az amerikai sztároknál, nem megyek el egy ilyen műsorban, mert színész vagyok, nem akarok ilyenbe szerepelni, nekem ez ciki, meg nem tudom, annyira tudják, hogy kell szórakoztatni. Elvették a telefonját, kérdezték, hogy ez mi. És mondja, ezen telefonál, úr is, megtaláltak rajta egy meleg társkeresőt, a Jimmy Kimmel, akkor gyorsan visszakéri a telefonját, és nyomnak egy 10 perces beszélgetést arról, hogy mi van a jövőben, hogy mit találnak a jövőben. Hát, szenzációs. De akkora műsort csináltak, hogy az, ami elképesztő. Fönn van, én követtem a YouTube csatornáját a Jimmy Kimmelnek, meg tudja nézni bárki. Nagyon nagy. És ez mindezt egy színházban. A kabátot azt nem próbálták ki, viszont az önbefűzős sportcsukát azt igen. Már korábban csináltak egy ilyen cipőt, de az nem volt önbefűzős, tehát hogy az ilyen mechanikus volt. Itt meg megnyomott egy gombot, ugye Marty,
alias Michael, és befűzte magát a cipő. Néhány ezer darabot fognak csak belőle csinálni, nem fog a bolti forgalomba kerülni. Picsi reklámot, beletettek a muzikba. És, hát igen, de ugyanakkor meg azért jó fejek, mert a néhány ezer darab csukának az eladásából származó összeget, azt adják majd Michael G. Foxnak, hogy az alapítványába forgassa vissza, mert ugye neki van egy alapítvány, ami a Parkinson-kórral kapcsolatos. És hát ebből befolyó összeget azt az egészet megkapja, de nagyon vicces volt, meg működött is, tehát hogy jól is nézett ki. Megnyomott egy gombot, és és tényleg becsukódott. Vicces. Fú, nagyon, nagyon, nagyon jó volt. Minden erről szólt aznap Amerikában egyébként. És most már a film a múltban játszódik. Tehát két vagy három napja már a múltban játszódik a film. Igen, tehát már nincs az, már nem a jövőbe jönnek. Tehát, hogy sajnos már ez is a múlté, mert most már ugye egyértelmű. Egyértelműen a múltban játszódik. Na, nézzünk gyorsan még egy-két SMS, mi a helyzet az utakon. Jöttek, írtak nekünk hallgatóink, hát tudunk segíteni azoknak, akik úton vannak. Azt mondja, hogy benne van a trailerben R2D2-val együtt a robot keze, ahogy simogatja. Nem ő lesz, Kylo Ren, higgyetek el, írja nekünk valaki. Köszönjük szépen, hát ez is csak egy összeesküvés elmélet, hát van nagy Star Wars fenek. Köszönjük, George, hogy írta. Megfejtették. Azt mondja, hogy Jani, ráfaragtál a fehérszát, most is kinnál Csornán a 86-oson. Ismét befigyel, Dávid küldte nekünk. A 4-es főúton a 200-as szelvényben egy fehér autóból a ködben trafiznak Hajdú Szobosztónál Debrecen felé. János üzeni 62-es úton János Somorjánál. Baleset, ez Tomi kérde, írta. Aztán M3-as budapesti bevezető köd, lépésben halad a szerencs előtt, különös oka nincs, R küldte nekünk. Az M6-os autópályán a 108-as kilométernél rendőrautóból mérnek Pécs felé, üzente Bogi, valamint Csornán-Fehér Szeát méri a Bősárkány felé közlekedőket, ezt Olivier küldte nekünk. Áll az M2-es Göttől Pest felé, a sor végén lévő rakja ki a vészvillogot, mert tejködben érik utol, és baj lehet. Prágában hallgatom, szuper, hogy nyertünk. Zoli írta nekünk. Ez még a fekete fehér, igen, nem lesz. Szerintem, hogy ők, mint hallgatók nyertek, és ők Prágában hallgat minket. Na, Luke gyermek korában a dörmögő dömötört, dörmögő dörtvödört olvasta. Kaptuk SMS-ten. Adam Driver játssza a Kylo Rent, a gonoszt, úgyhogy nem lehet. Nem lehet, hogy Luke Skywalker. Tehát a maszkos csávó nem Luke Skywalker. Akkor ezt is kipipáltuk. De akkor hol van Luke? Hol van Luke? Seggem. Mennyire éreztem, hogy ezt leinted. Igen, és csak kétszer kellett mondanom. De azért dobtad föl másodjára, hogy visem már? Ma minden úgy jön át nekem, hogy dob föl kétszer, és akkor meg fog érkezni. Na, egy nagyon helyes hírt találtunk, és talán többen voltatok már ebben a helyzetben, amikor is ugye a gyermek okozott valami kalamajkát, de az lett belőle, hogy a szülők vesztek össze, ugye mindenki ismerheti ezt az élethelyzetet, reptereken, játszótereken, játszóházakban, vonaton, tömegközlekedésen, amikor is ugye hát két gyermek idegen szülőtől összeakad, várjál, két gyermek idegen szülőtől összeakad, és utána a szülőnek kell hát a gyermek helyébe lépni, és a másik szülővel levívni az adott szituációt. Ugyanis történt egy orosz játszóházban, hogy összeverekedtek a szülők, mert az egyik beszólt a másik gyerekének, és hát a történet tulajdonképpen annyi, hogy lassan szépen mindenki belekapcsolódott a bunyóba, még egy apuka is, aki akkorát kevert le egy nőnek, hogy az elesett és felnyalta a padlót. Tehát az oroszok nem viccelnek, nem biztos, hogy egy moszkvai játszóházba kell mulatni az időt a gyerekkel, ha oda jut az ember. Meg sokkal nőiesebben kell öltözködni, hogy ne legyen megtértesztő. Nehogy kapjál egy pofon. Igen, de hát látod, ha bármennyire is nőies vagy, akkor is levernek. A játszóhoz kamerája mindent rögzített. És meg lehet nézni a konfliktust, hát mindjárt megmutatom nektek. De a helyzet maga érdekes, és talán sokan voltak már ilyen helyzetben. Nem abban, hogy levertek egy nőt a játszóházban. De amikor is ugye hát lépned kell, mert valakinek nem tetszik az, amit a te gyereket csinál, és a két gyerek simán megoldaná, viszont a két szülő már sokkal nehezebben tudja megoldani. Igen, a homokozó vödör a két gyereknél nem fog akkora törést okozni. Tehát, hogy ők el tudják intézni, és itt lép be a képbe a túlfűtött anyuka, vagy apuka. Igen. Aki majd megmondja, hogy jó, hogy legyen. Ez egyébként még egy jobb változat, hogyha belegondoltok, mondjuk ahhoz képest, hogyha ha mondjuk a gyerekedet verné meg, vagy annak adna egy pofod. Tehát, hogy nem úgy védeni meg a saját gyermekét, hogy oda menne, és akkor a tiédnek lecsavarna egyet, vagy mit tudom, hogy meghúzná a fülét, vagy a pajaszát megcsavarna, vagy ilyesmi. Nem. Ő nagyon korrekt módon azt mondja, hogy jó, oké, ez okay, a gyereket nem bántjuk, hát mégiscsak azért kultúremberek, oda megy hozzád, vagy a feleséget, ez is ledurrad neki. Na mondom, mi történik ebben a játszóházban, figyeljetek. Megvan az a
az a labirintus rendszer, ahol labdák vannak, csúszda van ment, és az egész egy labirintusban zajlik, ugye? Ez igen. Színes. Klasszik. Minden kis. Színes, kismaci, kislabdák, a gyerekek vidáman rohangálnak. Érkezik egy fehér ruhás anyuka, aki elkezd nagyon magyarázni valamit nagyon vehemensen egy képhatáron kívül álló lánynak. Jön egy nagy darab fekete ruhás másik anyuka, akinek viszont ez nem tetszik, és elkezd még vehemensebben magyarázni a fehér ruhás hölgynek. A két anyuka veszekszik, megérkezik egy harmadik magas sarkúban lévő, egyébként tip-top szőkek is, anyukak, csillivilli kis ruhában, már ketten támadják a fehér ruhás hölgyet, mire megérkezik egy harmadik, negyedik anyuka, aki megpróbálja a kis, hát nem is tudom milyen fehér ruhás lányt kicsit arrébb rángatni, jöjjön arrébb. Nem történik meg. Ekkor a fehér ruhás nő, akihez először oda mentek, lök egyet a szőkének a vállán, és itt kezd elszabadulni. Egy anyuka oda van, elviszi a gyerekét, és elroham. Itt látja, hogy itt pillanatokon belül vannak a játszóház rémei. Pillanatokon belül. Én azt hittem, hogy Pali kezdtek el a cikk alapján, de most megvan a videó. Ugye ez csajbujó. Tehát egy anyuka most gyorsan odaadra lehajol az egyéves gyerekhez, fölkapja, ő elroha. Tehát ő mondja, hogy ezt nem. Tehát aki igazából beindítja a bulit, az a fehér ruhás nő, aki lök egyet a szőkén, ugye? Igen, a fehér ruhás nő most egy kicsit kimennek oda, ahol nincs kamera, és a kamera nem fordul utánuk. És körülbelül 5 darab anyuka veszekszik egymással. 5 darab anyuka, és a kép jobb sarkában a kamera sajnos nem tud fordulni, már masszívan zajlik a bugyó. Igen. Tehát a kamera ugye néha egy könyök bevillan, ott már brutálisan zajlik a bunyó. Valószínűleg, hogy 3-4-en csépelnek egyet. A gyerekek szájtátva nézik, kijöttek a csúszdás részből, mindenki kisgyerek, kis magas sarkú, kis kosztüm, tehát a gyerekek is úgy vannak föltöztetve, mint a 30 évesek lenne. Sokkal izgalmasabb, mint a labdákkal teli medence, nem? Hogy azt nem hiszed el. Mondom neked, 1, 2, 3, 4, 5, 6 darab anyuka összekapaszkodva, mint amikor így, tudod, Hopp Juliska, Hopp Mariskát játszol, és középen ül valaki, akit el akartak dobni a vízbe, összekapaszkodva tépik egymást. És apu még mindig nem avatkozik be? Apu nem avatkozik bele, az egyik fekete ruhás nő úgy nyakon szorítja a fehér ruhásat, akivel kezdett a buli, hátulról fogja, a nőnek lóg le a keze, és konkrétan folytogatja. Fehér orosz szambó bajnok. Nem mennék el egy ilyen moszkvai, nem moszkvai játszóházba, nem szívesen ilyen mennék el. Nem került elő gyerekek, ne, hát azért ez egy visszafogott buli. De azért mennyire jó már, nem? És ebben a pillanatban valószínűleg a legkisebb gondjuk az, hogy mi történik a gyerekekkel. Ők ott ütik, verik egymást, megy a bunyó, megy az atak, megy a fájt. Atya Isten! Ebben a pillanatban megérkezik apuka, szürke pólóban. Uh-huh. És aki nem szimpatikus, ott egy rózsaszínű anyuka, mert hogy ő nagyon-nagyon hepciáskodik. Oda megy és jobb kéz, egy olyat ráver anyukára, hogy anyuka konkrétan rózsaszín pulóverben beesik oda hátra a csúszdába, amit már nem lát. Mert szintén kiesik a képhatárba. Hát a szürke polos apukának nem tetszett, hogy a rózsaszín anyuka ott nagyon ugrabugrál. Igen, meg kicsit ő azt látta, hogy kiesik a jóból, kiesik a tutiból. Konkrétan ököllel. Tehát a Pali odalép, hogy segítsen a csajoknak, csak valaki hátulról megkopogtatja, vagy a rózsaszín visszafordul, és ököllel arcon vágja a nőt. Atya Isten! És még ezek, egy pofon balról. És gondolj bele, hogy ezek szaporodnak. Bizonyám. Jézus Atya Úristen. Ő is ott van? Igen, és közben a fekete ruhás csaj masszívan folytogatja a fehér ruhását. Tehát ők ketten annyira egymásra akadt. Megölcsölt a keze. Nem, várj, hogy ő közben ott annyira egymásra akadt az anyuk, a két anyuka, hogy ő hátulról... Kopogj már a rohadt anyát! Ő hátulról... Igen, nem akarja lekopogni. De a játszóházban egyébként nincsenek biztonsági emberek, hogy az orosz játszóházban, hát a magyarban nincsen. Nem. Hát ilyen most gondolsz arra, hogy rejtett biztonsági emberek ilyen, vannak, a bohóc. Vagy a gyerekek között egy-egy. Hát ez a legritkább helyszín, ahol tömegverekedés szokott kitörni, nem? Hát ez nem gondolnád. Azért szerintem itt is előfordulnak ilyen, hogy is mondjam, csak feszültségpontok, egy születésnapon, amikor ugye te, hogy hívják, ott rendeltél, te mondjuk fekete erdő tortát rendeltél, és ők orosz krémet hoztak! Ha megnézed a videó legvégét, a rózsaszín fölsős néni, figyelj, föl kell az ütés után. Ő visszamegy. És visszamegy a buliba. Na, a következő történet, ma megfejtettem, hogy van. A fekete ruhás, aki folytogatja a fehér ruhást, és a rövid pólós csávó együtt van. A rózsaszín két pofon után fölmegy és visszamegy, erre a rövid pólós csávó lever neki egy harmadikat, hogy te ne akarjál visszakerülni. A rendőrségi vizsgálat is pont ezt állapította meg. Hogy te ne akarjál visszakerülni a buliba. Úristen. Na, megkérdezzük hallgatóinkat, jó drága hallgatók, írjatok nekünk, nyilván nem ennyire durva esetekről akarunk beszélni, de
Nagyon sokszor előfordul az, hogy játszótéren valamit beszólnak a te gyerekednek. Vagy beszól, nem is beszól, hanem a gyereket csinál valamit, elvesz egy lapátot, és akkor oda mennek, helyre teszik a gyerekedet, de te nem hagyod, hogy helyre tegyék a gyerekedet, hanem azt mondod, hogy mondják neked, és majd te szólsz a saját gyerekednek. Nem? Tehát ez, ez lenne a normális. És ebből azért vannak konfliktusok. Mi majdnem kerültünk ilyen helyzetbe. De nem te akartál verekedni, ugye? Én nem vagyok ilyen. Én nem sose akarok verekedni, megpróbálom a szülővel megbeszélni. Nincs is nagyon sok ilyen ügy, mert valahogy a gyerekek mindig lejátszák. Te csak fogtad a Viki két lábát, aki mint a Walking Deadban a biciklislány, így kúszott feléjük, hogy elintézze az összeset. Egy baráti házaspárral voltunk tavasszal Szabin nyaralni, és egy reptéren történt a dolog. Egy francia házaspárra futottunk bele, ahol tényleg baromi agresszív volt a gyerek. És az történt, hogy nekik egy kis pici 3 éves lánygyerekük van, ültünk a reptéren, és volt egy ilyen kis játszóelszerű, nagyon hasonló helyzet, egy játszóelszerű. És azt láttad, hogy először a gyerek lök egyet a 3 éves kislányon, de azt még a kis csaj úgy kezelte. De már láttam, akivel vagyunk, hogy már azért úgy felsziszen, mondom, nyugi, megoldják. A következő pillanatban megint azt láttad, hogy a gyerek nagyon nagyot lök a kislányon, és a kislány hanyatt esett, elkezdett sírni. Na hát a velünk érkező anyuka, hogy abban a pillanatban lobban. Másik oldalról érkezett az anyuka szintén, a két anya egymásnak esett, majd ilyenkor már ugye fölkelsz, érkezett ugye a velünk lévő házaspárnak a férj része, abban a pillanatban megérkezett a másik oldalról a férj. Megérkeztem én is, megérkezett a Viki is, tudod, és ilyen 6 ember idézte egymást, alul a két gyerek. A két pasi majdnem összeverekedett. Én próbáltam, hogy senkinek nem az oldalára állni, mert láttam, hogy most ha valakinek igazat adok, akkor ott bunyó van. Verekedés, igen. Aztán ezt ők cserbehagyásnak élték meg, és mondtam. Mondom, hülye, nem cserbehagytak, mert most majdnem összeverekedtetek. Mondom a srácok, nyugodj meg, menjetek arrébb, megbeszélik, hűzd le a gyereket. A gyerek egy ilyen kis igazi agresszív. Hűzd le a gyereket? Nem, hűzd le. Hűzd le a nigereket. Nem, hogy hűzd le a gyereket. És tényleg nyugodjon meg, csak értse meg, hogy agresszív a gyereked. A két nő konkrétan majdnem összeverekedett. Tehát amikor te anyatigrisként véded a saját gyerekedet, csak a másik oldalról megérkezett ugye a másik. De ők nem látták, hogy az ő gyerekük volt az agresszív? De vagy látták, csak ők azt nem gondolták annak. Aha. Meg egy picit ők, tehát van egy típus azért, valljuk be őszintén, oké, egy picit vár arra, hogy ott valami történjen, hogy ott belobbanjon a láng, érted? Tehát, hogy arra vár, hogy gong, és akkor már üthetem a másikat. Tehát neki igazából tök mindegy, hogy ki kezdte, hogy kinek a gyereke, vagy az övé, vagy a másik, vagy nem. Ő egy picit úgy arra vár, hogy így belobbanhasson. Oda megy, és akkor kezdődik ez az anyuka versus anyuka, szabad stílusú MMA. Én nagyon sokszor látok ilyet játszótéren. Ti nem találkoztok ilyennel, vagy nem láttatok ilyet? Hogy a fenében? Dehogy nem. Én tudatosan kerülöm az összes ilyen dolgot. Nálunk a béka szokta ezeket elrendezni. De ezért tudatosan kerül, tehát vannak benne profik persze, a családban. Most minek koszolta össze a kezed, ha van hozzá. Meg te hátulról tudod. Hajrá béka, húzd a talán kéne ezt túlreagálni, na mindegy. Hát most már túlreagáltam. Mika intézi? Egy homokos vödörön nem lehet gyerekek, tehát ez nonsense, hogy ilyen miatt neki mész, a gyerek intézze el, amit el kell intéznie. Na a béka nem így gondolja a dolgot nálunk, ez nagyon sokáig volt, ezt elbeszélgettem vele, hogy hagyjuk. Tehát ő volt az a szülő, aki nagyon nézte a gyereket. Aha. Jó, az a kislány, az odament a Somihoz, amit akarhat. De a gyereken húzta fel magát, is. Vagy a szülőn? Tehát a szülőn. Az, hogy milyen az ő reakciója. Mindig a szülő reakciója számít szerintem, nem? Most a két gyerek, hát most 2-3 éves, persze. Hát azokat most elvette a vödrét, visszaveszi a vödrét, persze. Uh-huh. Igen. Hát igen, meg az a baj szerintem ilyenkor, hogy nem hagyják a gyerekeket. Hát az van, hogy akkor oda megyünk, és akkor megfogjuk a két gyereknek a kezdet, és gyertek ide, beszéltek meg egymással, hogy kérjétek egymástól elnézést, stb. Nem. Oda megyek az anyjához, beszélek vele, mert az anya, a gyerek az olyan, amire az anyja neveli, vagyis ki nem a felelősség, az anya. Nem, te nem nyúlhatsz a más gyerekéhez, azért mondod az anyjának, igen, hogy jöjjön csak ő. Nem mindegy, hogy mondod hát, neki. Nyilván, de hú anyádat csinál, nem látod, hogy szemébe szólja a homokat? A hülye gyereked az én akkori gyerekemnek, még ez szokott lenni. Lános a mi vödrünkből! És akkor rögtön, persze. Mondom, van ez a típus, aki alig várja, hogy történjen valami, és akkor kioszthasson mindenki. Elmondta, hogy te milyen rosszul vagy, milyen rosszul neveled a gyerekedet, és ha lehet még egy sunyi barcsapottat még le tudjon neked nyomni. Hát egy legyintés. Nem csak ez a baj szerintem, hanem tehát, hogy azért nehéz a helyzet, mert hogy van a szülő, aki túlvezérelt, meg van az a szülő, aki egyébként rohadtul tojik arra, hogy az ő gyereke mit csinál. Tudod? És ott nehéz megfogni, amikor nem akarsz rászólni a gyerekre, de látod, hogy étteremben vagy, a gyerek egy igazi aljas kis rohadék, tudod? Az az igazi égetnivaló, aki kis sunyi, kis aljas, kis... Van itt azért,
Van itt azért másik sztori is, úgy érzem a kis aljas kis kis guzmi. És egy igazi, de tényleg, aki gonosz is, tudod, amikor már 8 éves, terrorizálja a kicsit, visszél a testi fölényével, miközben a szülő egyébként 10-20 méterre tőle csontra ma áldogál, issza a sört, és nem érdekli, hogy a gyereke mit csinál. Kezd körvonalazódni a konkrét sztori, nekem azt, tehát így jön elő azért. Azt az ilyen sztorit tudnék mondani a környezetünkből, és nem érdekli. És ott állsz, próbálod a saját gyerekedet egyébként megvédeni, ott van az a kis gennyes rohadék, és ugye helyre teszed őt is, de szívesen az anyját tennéd helyre. Hogy gennyes rohadék 6 éve. Ne! 6-8 évesen már nagyon kis gennyes rohadékok tudnak egyébként lenni. Kicsavartad a kezét? Nézd, volt elbeszélgetés. De figyelj, most oda menni 9 évesen. A mászok a mögött. Belerúgni direkt egy 4-5 évesben nagyon erőset úgy, hogy zokogva jön ki, az nem nagy teljesítmény. Hát nem, most képzeld, hogy... Tudod, vannak ezek a kis rohadékok. És mondtad neki, hogy engem is meg. Ja, hát mást mondtam. Eleve kilóksz egyébként a mászok a mögül. Tehát, hogy gyere csak ide egy picit, kis fiú! Na. És amikor nem látsz, akkor oda lököd a mászok. És okos anyuka mit mond, hogy intézzék el egymás között, ilyet is hallottam, védje meg magát a gyerek. Nem baj, legalább megtanulja, hogy játsszák le egymással, tudod, közben jönnek ezek a szülői hozzászólások. Igen, ez folyik a gyereknek a homlokáról a vége. Igen, igen, és 2-8 éves nagyon ver egy 4 éves, tudod. Hát tesó, hát most csak ette rádugrunk, de hát most ebben mi a jó? Hát tudja meg, így van, hogy vannak nála erősebbek. Te hülye vagy. Értem. Na, hát miattatok van ott a bárpultnál rádugáló sörivó szülők, akiknek a 8 évesei terrorizálják a 4 éveseket. Nincs sör a játszóházban, sajnos. Ezért mi a játszóházban jársz, tudok olyat, ahol van. Tényleg? Igen, majd elmondom. Mit a címet? Rövid is van. Pult alól. Mint a banárén. Aha. Én a malát a kólából legyen kedves. Szóval, hogy nem egy ilyen fekete-fehér a helyzet, és akkor ott helyre kell tenned a gyereket. Ha látod, hogy a szülő tojik rá, hogy a gyereke a csilláról lóghat a játszóházba, az érdekli, mert ő tinderezik, érted? És ül szomorú arca a játszóházban, apuka 130 kilósan, kilógos liccelje, és majd láttam ilyet. Apuka elfogja a bőrfotel, brutálisan tinderezik, tudod. Nem érdekel. Aktívan párkeres, mama négy kézláb mászik a gyerek után, nem hallgat rá, apa megül a bőrfotelba 100 forintért masszíroztat, és tinderezik. Hát most vele hogy széled meg, hogy tesó, fog már vissza a gyerekedet. Nehéz. Hát mondjuk igen. De ilyenkor nem az a megoldás, hogy egyszerűen kivonod belőle a gyerekedet? Dehogy nem. A sztoriból azt ott hagyod őket. De. De látod, hogy kivonod hogy, és a helyére állsz, és rendezed a sorokat. Szláv barátaink nem így intézték a dolgot. Ők nem kivonták a csapataikat, hanem még harcba küldtek. Én nagyon vártam, hogy itt fegyver is előkerül a végén. Benne van. Tehát mielőtt rámentek, nem önkéntes rendőrködöm. Na figyelj, van, a másik hát én a játszótértől őrülök meg, amikor ne a például gyerek hintázik, és akkor a picikéket, ugye anyukák, apukák eleresztik, és nem figyelnek arra oda, mert ők beszélgetnek egymással, meg mobiltelefonálnak, meg mindent csinálnak, hogy a hinta környékén ugye kolbászolnak a kicsik. Na és folyamatosan arról szól az ott létem, hogy mentem meg a kisgyerekeket, hogy orrtörés, koponyatörés, minden nélkül ugye túléljék a játszótéren a hintát. És akkor szólok anyukának, hogy a harmadszor ment a hinta közelébe a gyerek, tehát hogy meg kellene fogni, hát általában megbántódnak. Tehát én nem szólok, most már csak mentek. Most már csak mentek. De mert tényleg most gondold el, azért egy nagy 8 éves kislány azért meglöki a hintát, hát akkor azért van elő, meg már magassága is van, és ott kolbászolnak, és grubban ilyen csoportba állnak, és borzasztóan nem érdekli őket. És ott megyek, rendezem őket. Most tényleg felelőtlenül hintáztok egy játszótéren, és akkor azok a hibások, akik ott aranyosan arra sétálnak. Igen, mert figyelj kell a gyerekedre. Figyeljél a gyerekedre, hogy túlélje a játszó. Hát hogy ne? Hát azért, mikor Karina kicsi volt és totyogós volt, akkor én nem azért mentem le, hogy szövegeljek, hanem figyeljek a gyerekemre. De ők rohadtul nem érdekli őket, mit csinálnak a gyerekek. Tiszta szívemből gyűlölöm a játszóteret. Én is. Gyűlölöm van. Az összes játszóteret. Veled vagyok. Gyűlölöm. Van, a legszarabb hely a világon a játszótér, gyerekek. Szomorú, komolyan mondom. Szomorú hely. Arra majd kérjetek, hogy kiürüljenek a játszótérek, és egy ilyen hintázhassatok. Járok. Én megbeszéltük a Wikivel. Egyáltalán nem akar én. Tökre megértem. Én elmondtam, figyelj, ha nekem jön egy barátom, egy másik gyerek, én tök szívesen elmegyek, van kedvenc hely a Beninek, én viszem játszótérek. Ha meg nem jönnek le, fél tindelezel.
Ott a telefonom nálam jött. Mind gondolsz, miért jutott eszébe? Az egymást méregető, egymásnak beszóló, megszomorodott anyukák, az én gyerekem a legszebb, az én gyerekem a legokosabb, dehogy okos, hülye, mint a seg, és ronda is, érted? Dehogy okos. A te kis gennyes rohadék. Dehogy okos, dehogy szép, hát vegyél már fel egy szemüveget, nézd már meg, érted? Megszomorodva áldogálnak, a mászókánál is fikázzák egymást meg a többi gyereket. Tehát olyan szomorú hely játszótér, hogy legközelebb. Szörnyű. Ki akarok veled menni legközelebb? Ezután a megszólalás után én ott akarok lenni a következőnél. De én ki megyek. Akarok menni, ki vegyek veletek? Van, mi úgy járunk, én hogy azokat két, az arcokat fiú. Látni akarom, akik ezt a sarkán. Mi úgy járunk át, hogy két-három fiú a gyerekekkel, el vagyunk, leüldögélünk és el vagyunk, de hogy én egyedül oda nem tudok lemenni, én utálom a játszótér, utálom a hangulatát, minden. Én viszek tortiát, mártogatott, valami kis üdítet, és ezt nézni akarom kívülről, amikor megjelentek a bennél. Itt vanok! Ne! Semmi, semmi, homokozunk, hintázunk, a barátomnak közben rollereznek a gyerekei, focizik velük. Következően már nem menj oda a Benni, ezt tudod, milyen az apukája? Igen, nem, ez egy szomorú hely a játszótér, basszus. Minden szülő, látszik a kényszer, unatkozik. Érted, hatodszorra megy Pistike a mászókára, jó van, fölrakom a mászókára, de rohadtul mennék. Nem mászott még eleget a rohadt kölyköd, meg itt már a sorára. Én feleségem elhamahíz, azt viszont de megdugnám, de rám se néz, érted? Erről szól. Tényleg. Ez a játszótér, basszus. Nem így van? De én veled vagyok, hát annyira, na. Én magányosan nyomom. Sosem vagy annyira magányos, mint a játszótér. De nem szólnak hozzám, mert az egy magányos hely a játszótér. A testbeszéd a kisugárzás, tehát hogy annyira antiszocban nyomom, hogy oda se jönnek. De nem lehet, hogy te vagy antiszocban. Nem, most olyan ember beszélgetését halljuk, aki egyedül áll a játszótér. Nem állok egyedül, én barátokkal megyek. Nem lehet, hogy az Annáikat láttak, csak nem ismerted meg. Nagyon sokan antiszocban nyomják a játszótéren. Én bevallom, nem jönnek oda. Én nem is akarom, hogy oda jöjjenek. Tehát én azért nyomom minden, én nem akarom, hogy oda jöjjenek. Mert én barátokkal. Nem, valószínűleg máshol laknak, nem tudok velük menni. Én ezt imádom, én velük kívánok menni. Leülök egyedül, semmi probléma. És olyan kisugárzásom van. Nem akarnak ők oda jönni. Tehát ismernek ők engem. Annyira, hogy nem. Megvan nektek, együtt kéne kimennetek. Nem, én el vagyok, járok játszótér a barátaimmal, én tök jól el vagyok. Én meg egyedül, és tök jó. Én barlangba fogom végezni, mindig ezt mondom. Egyik sarokban te a barátaiddal, másik sarokban Annáik antiszoc arccal. Higgyetek, ez is szomorú hely játszótér. Fél 8 pontosan 6 perccel. Drága szülők, írjátok meg nekünk, mi volt az élethelyzet, amikor egy másik gyermek miatt kellett konfrontálódni szülővel, hol történt, mi történt, berekedés lett-e a dologból, és hogy tudtátok megoldani. Jó? SMS számú 0-70-645-0000, jövünk a hírek után. Hölgyeim és uraim, ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 3:48 lesz pontosan 1 perc. Szóval jó reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk. M3-as Pest irányában a Görbeházi trafi kint van már most, és indul. Úgyhogy ott van. Vigyázzon mindenki. Tibike küldte nekünk már mér. Köszönjük. Aztán azt nézem, hogy mi van még, ami friss. Kecskemét Nagykörös között 4 autó ütközött, teljes útzár van, Laci üzente. Nagycsicsi Miskolc felé szintén van egy trafi üzeni briketfutár, valamint az M5-ös 44-es kilométerénél Szeged felé mérnek. Ezt Merész küldte nekünk. Na, mi pedig ugye beszélgetünk egy videóról, egészen messziről indultunk, mert hogy az egyik orosz játszóházban elszabadultak az indulatok, az egyik gyerek nem tudott viselkedni, beszóltak az anyjának, aztán a bunyóba szép lassan bekapcsolódott mindenki, egy apuka is, aki egy óriásit lekevert egy nőnek. A nőbe azért volt lendület, mert hogy háromszor visszament. Igen, ő akarta ezt a bulit. Akarta ezt a bulit, ő nem adta föl, a pasi háromszor megpróbálta kiütni őt a csatából, ami eleve teljesen értelmezhetetlen és értetetlen, hogy egy nagy darab pólós palimért üt meg egy 40 kilós nőt. De ők azért ezt kicsit máshogy gondolják. Más kultúra így van az oroszok. Álltok, a szürke pólós volt a biztonsági őr, hát ez igazából mindegy is. És rögzítette ezt a biztonsági kamerája ugye a játszóháznak. Mi pedig arról beszéltünk, hogy kikerült már hasonló helyzetbe itthon, amikor is hát a két gyerek között volt valami nézeteltérés. És te nem feltétlenül akartál rosszat, csak megpróbáltad helyre tenni finoman a gyereket, na arra már megérkezett a szülő, és elindult egy nagy csetepaté. Vannak hasonló SMS-ek, van, aki persze más gondol a játszótérről, mint amit mi gondolunk. Hello, leült mellém bomba anyuka, 10 perc kötelező kör után csak annyit mondott a játszótéren, zavar-e a melltartó, vagy zavarna-e, ha levenné? A játszótér közepén. Higgyetek el, nem egy szomorú hely. Látod? Nem nyilatkozom. Higgyetek el, nem egy szomorú hely. Na hát velem ilyen sose történt, hogy anyuka levette a melltartóját.
akkor lehet, hogy nem tartanám. Nem tartanám szomorú helynek. Oboda reggeli, helyszín Borsodi kisfalu. Kisfiam leül reggelizni, másik gyerek piszkálja a gyerekemet, és azt mondja, hogy csúnya a szavakat mondogat, amit a fiam nem tűr. Ajajaj, ezt nem tudom befejezni, mert ennek nincs ilyenek az SMS-nek. Mindegy, elolvashatatlan. Nagyon régen történt, Balaton homokvár építés, idegen gyerek eltapossa, ne csinált kérés többször, két fiú között elcsattan egy pofon, két szülő látja, nem szól. Aztán megoldottam a problémát, ezt Marika küldte nekünk. Anyukám vitt Toviba, és egyik reggel a Hóvirág csoport legundokabb kislánya Ágóda odajött hozzám, és csípőretett kézzel közölte, hogy már pedig én nem játszhatok a babakonyhában. Erre édesanyám mosolyogva intett neki nagyon kedvesen, gyere egy picit félre. Máig nem tudom, mit mondott neki, de egész nap azzal játszottam, amivel csak akart. Azért ott tudod, mi lehetett. Megeszed a saját kezedet, könnyékik, ha még egyszer így. Ja. Három éves kislányom állt, egy nála idősebb gyerek lelökte a csúszdán, oda mentem, rászóltam a gyerekre, hogy egyszerűen nem szabad ilyet csinálni, erre jött az anyuka, és lekevert egy pofont, mert zavarom a gyereket. Nem á. Ezt Levi küldte nekünk. Ezt Levi küldte nekünk. Tehát megverte Levit, rászólt a gyerekre? Hát egy saller, hát jó mi? Gyerekek, hát most valahogy neveled a szülőt is. Mit csinálsz ott, hogy játszott ér a nagynő, és lever egyet? Engem. Hát most ezt így egyet, de nem fog semmit csinálni. De most komolyan, ő pont nem azért fog visszaélni a helyzettel, igen, mert tudom, és tudja, hogy nem fog semmit csinálni. Ott van a nagy darab Rákóczi Ferenc, ismert ja, ember, hogy hívják, és oda megy, és így irgalmatlan pofont ledurran. Mondjuk neked. Néznék, igazatok van. Most mit, mit csinálnál? A 60 kilós anyukát. Ő pont ezzel él vissza, hogy tudja, hogy te kultúrember vagy. Cáfolj rá! Na jó, nem. Azt mondja, én csak egyszer szóltam egy anyukának a suli előtt a gyereke miatt, három hónappal később a rendőrségen kötöttem ki, mert feljelentett garázdaságért. Jézus. Aztán ejtették a vádat. Azt mondja, hogy Peti vagyok, 8 éves, egyszer felnők, ez igen, egyszer felnők, Balázs, köszönjük, köszönjük szépen. Úszómester voltam, és az élménymedence csúszdáján egy kisrác rácsúszott egy másik kisrácra, de nem lett semmi komolyabb sérülés. A sértett kisfiú apukája kiosztotta a fiára a rácsúszott gyereket, erre az ő nagypapája odalépett, és az öklét odanyomta a gyermeket fegyelmező apuka arcára. Erre az esetre nem kaptunk kiképzést a vízimentő tanfolyamon. Egy nagypapa odalép aztán. Ez a bal kezem a kerepes, ez a jobb kezem a Kozma utca. Elnyomta ezt a nagyon rossz dumát. Atya Isten. Hát most mit csinálsz egy ilyen nagypapával, nem? Jobb kezem a János korát, bal kezem a kerepes. Jó, jobban vagyok, hogy szikár vagyok, de nem gyors. Nyugodjon meg, papa, nincs semmi baj. Egyszer sírva mentem haza az obiból, mert megvertek. Apám azt mondta, ha még egyszer hagyom magam, tőle is kapok. Ezek után volt, hogy másodikosként lógtam a genye 8-os nyakába, és megharaptam a fejét. Kaptuk ezt is SMS-ben. Azt mondja, a játszótér a tipikus hazai mentalitás tömörítve. A szülők többsége utál, leszól, lenéz mindenki más, csak az ő gyereke legyen előbbre. A legnagyobb baj ezzel, hogy a gyerekeket már egészen kiskorban így nevelik. Egyébként tökéletesen így van. Valami nagyon fura korképe a játszótér a jelenlegi társadalomnak egyébként. Igen, tényleg így van. Ez tök jó megfogalmazás. Igen, meg jó. Tényleg ez a baj, hogy, nem is, de hát nem is kicsiben megy az ott, ami egyébként bárhol máshol, mert itt tudom én, egy parkolóhelyen összeveszel valakivel, egy bevásárló központban, vagy mellett, és akkor ott valami kis uzakodás lesz belőle, az egy dolog, de ez, hogy verekednek a szülők a játszótéren, és a gyerek tényleg ezt nézik végig. Jó, én a bevásárlókocsin való pofoszkodást se értem, azért, amit te mondtál. Nem a parkolóhelyet mondtam. Vagy a park, vagy parkoló. Azt meg már érted. Azt mindig úgy csinálom. Roland vagyok, én egy kézzel fölkentem a csávót a falra, mondtam neki, ha még egyszer bántja a keresztlányom, kibelezem, ekkor szólt rám az óvónő, azonnal tegyem le azt a gyereket. Nagyon bátor. Nagyon bátor. Megmentettem egy 3 éves gyereket a rádülő biciklitől, az anyja meg csak azt látta, hogy próbálom máshová terelni a gyereket, erre oda kiabált nekem, hogy hagyja békén, majd megneveli az, aki a mai napig. Egyébként nem értem, jött SMS-ben. Nálunk az iskolában két gyerek összekapott, másodikosokról beszélünk, az egyik srác odakötözte a másik srác kabátját a zsinórjával a kerítéshez. Másnap anyuka egy kötelet hozott az elkövetőnek, hogy most akkor ő lesz kikötözve. Igazgatói lett a vége. Ezt Lac küldte nekünk, köszönjük szépen. Van még egy hallgatónk, halló, jó reggelt! Hello! Ciao! Hello! Gabi vagyok! Hello! Hát mindenek előtt én azt szeretném hozzáfűzni a Feri véleményéhez, hogy a saját tapasztalatomon okulva nekem már felnőttek a gyerekeim, de a nagyobbik lányom az borzasztóan félénk volt. És gyakorlatilag
egy gyerek, hogyha ha ilyen félénk és őt bántják, ha nem tapasztalja meg egész pici korában, hogy őt megvédi az anyukája vagy az apukája, aki ott van vele a játszótéren, ha őt atrocitás éri, akkor nem számíthatunk arra, hogy ő meg fog bennünk bízni a későbbiekben. Mert ugye mi vagyunk az erős vára annak a pici gyereknek, és hogyha ő nem az a karakter, aki visszaüt vagy verekszik, akkor csak mi tudjuk megvédeni, ha ő olyan picike még. Hát igen, ebből van sokszor a konfliktus, igen. Volt is az óvodában is, hogy volt ilyen fényképezés, és akkor volt egy kislány, amiknek aztán válófélben voltak a szülei, ezt később hallottam, és eléggé verekedős lett ebből kifolyólag. És aztán hát a kislányom az meg ilyen beszokhatós volt az óvodában, és hát ő ottan molesztálta. És hát bizony leültem mellé, és mondtam neki, hogyha még egyszer hozzányúl, eltöröm a kezét. Na, ez az. A kislány a következő két évben már előre köszönt, és akkor így le volt rendezve ez a történet. De azt gondolom, hogy mindenképpen meg kell védeni azt a gyereket, hogyha ő nem védi meg magát, mert arra viszont nem taníthatjuk, hogy most verd laposra, mert különben akkor én verlek meg otthon, ahogy az előbb. Igen, hát vannak egészen fogásolásnak, persze. Igen. Persze, ez semmiféleképpen nem működik, és ja, hát meg volt még egy sztori az a kisebbik lányommal volt, hogy jelmezdál, fölöltözött gyönyörűre, és akkor az egyik kisfiú az meg jött, de csúnya vagy, fúj, de undorító, így úgy, amúgy mondta maga, egész odáig, míg a lányom elkezdett sírni, de 8 évesek voltak a picikék. Hát és aztán akkor is oda mentem, aztán a kisfiúnak mondtam, hogy ha még egyszer valami más mer mondani azon kívül, hogy milyen szép és milyen gyönyörű, hát akkor velem gyűlik meg a azért baja. Te rendezed a sorokat, igen. Te rendezed át az összes gyereket, igen. Anyuka fölhívott engem este, hogy jaj, de hát miért nem szóltam neki, hogyha valami baj van a gyerekkel? Mondtam, mert a gyerekkel volt bajom, nem veled. Hát, ebben feltétlen nem értek egyet egyébként. A gyerek viselkedése az tükrözi azt, ahogy őt neveli. Persze. Hát igen, csak te elvárod saját magadtól, meg az összes szülőt, hogy megvédje a saját gyerekét, ugyanakkor nem adsz lehetőséget a másik anyukának, aki téged fölhív. No, leghasznosabb hát szerintem, de hát ha a szülőnek szól az anyja. Nekem a gyerekkel volt bajom, nem az anyjával. Ja. Hát ha jött volna oda szemtelenkedni, neki is mondtam volna valamit. Istenem, remélem nem megy óvodába járnak a gyerekeim. Egy játszótérre járnak. Vagy nem találkozunk egy játszótérre, pikpak oda és fölpofozol, én meg ott állok, hogy föltegyem a csúszdára a gyereket, érted? Apa, néni azt mondta, hogy eltöri a kezemet. Nem, én pontosan úgy voltam, ahogy ti, hogy meg ahogy az Anna, hogy álltam a játszótéren, a saját gyerekemmel foglalkoztam, és gyakorlatilag nem barátkoztam. Nem, igen, az egy tényleg érdekes. Érdekes lakótelepen nőtt fel a nagyobbik lányom, na az egy igazi szociológiai tanulmány lett volna, ami ott elhangzott a játszótereken. Hát az óriási. Egy érdekes leképződés egyébként tényleg a magyar nagyon társadalomnak a játszótér. Nagyon, nagyon tanulságos kis hely. Maradj itt játszani velünk egyet, jó? Mit szólsz, ha már így... Mit játszunk? Óven bácsi ilyenkor jó, mindig. Játszunk. Jó, na figyelj, mutatjuk, hogy mit csinál, jó? Próbáld kitalálni. Nem gond, ha nem vágod a pároloktató bináris nyelvét. De ha jó a füled, kitalálhatod, mit dúdolnak a bucka lakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Na figyelj, mutatjuk is, hogy mit csinálnak, jó? Figyelj. Nem gond... Azt nem. Meghallgatják rá a szintet. Jó, figyelj. Felszálláshoz készülök. Ez jó hang. Végre valami, ami ideillik. Na figyelj, ez egy rövid kis dar részlet lesz, jó? Mutatjuk, figyelj. Igen. Na még egyszer. Mutatjuk. Imádom. Fogalmam. Egy lassú dal. Mutatok egy kicsit hosszabb részletet, figyelj. Minden benne volt. Jaj, ezt tudom, hogy ez egy régi szám, ez egy ilyen 60-as években is szám. Kalifornia? Hotel Kalifornia? Jó van. Ügyi vagy. Úristen, soha nem tudom, amit játszok, mert a maiakat nem tudom. De ügyes vagy, szép volt. Köszönöm, imádom a 60-as évekbeli zenét. A korosztályod. Küldjük az ajándékcsomagot, de várjál, valamit kivettünk belőle.
Mit tudom, nem baj. Minden. Köszi. A szatyrt küldjétek, azt fordom magammal. Nem, a bögrét kivettük, a sapka és a nyakbalkasztó meg a szép kis szatyor az megvan. Jó? Jó, rendben, köszönöm. Jó van, Gabi puszi, aztán óvatosan a gyerekekkel. Ó, már nagyok, 23 és 18. Hát most jönnek az udvarra, az őlegény jelöltek a... is temész be, mi? Már vége az iskola rendszernek is mindjárt. Megírtam az osztályfőnökének, hogy már csak egy szülői értekezetet kell kibírnunk együtt, úgyhogy tartson ki. Valószínűleg egy halk sóhaj kijött belőle. A biztos, hangos is. Köszi, puszi. Sziasztok. Hello, hello, hello. 3 perc a pontosan 8 óra, jövünk Ákos híre után. És most... Hölgyeim és uraim! Öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, elindul a show, amelyre az ország ébred. Jó reggel! Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. 8 óra után vagyunk 11 perccel. Szép reggelt kívánunk! Szép reggelt kívánunk mindenkinek! Hát szép is lenne, ha nem nézünk arra felé. Amerre nézünk. A mokkát nézzük. Mi van a mokkában, Feri? Járnak most ők, a Berecki meg a Nika? Járnak egymással? Nem tudom. Fúha. A Berecki, mikor hát, kimosolyogott, az mindig Nikát. Olyan a félelmetes. Most kimosolyogott a nézőkre. Ez nem? Jó szó. Félelmetes? Te mit puha használnál? Vagy. Puha vagy, az a baj. Puha vagy. Én nem használok már. Nem használok semmit. M6-os Dunaújvárosnál nagyköd van, az 50 méteres csak a látótávolság, mindenki vigyázzon. Ádám küldte nekünk. M0-ás az M1 felé Szigetszent Miklóstól torlódik. 3 kilométeres a sor, oka, hogy a 6-os út lehajtója után aszfaltoznak már 2 hete. Ha további mosolygós szép napot Brumi Maci küldte nekünk. Rajka átkelő járhatatlan az M1-estől, tömött kamionsor a határig, személyi autósok is szívnak, felháborító Andrew küldte nekünk. Aztán M0-ás Csepel lehajtótól araszolunk Győr felé. Azokat nem látom, Darusat írja nekünk. Hát itt van 3 kilométeres sor, a 6-os út lehajtója után aszfaltoznak, és emiatt dugul vissza egyébként a 0-ás is. A 84-esen után Sümeg felé kamion oldalán az árokban, hatóság még nincs, dugó várható. Szép napot, Sanyi, az ük vagy az micsoda? Ük? Nem tudom, ékezet nélkül kapom, az ük lehet, nem? Község Veszprém megyében. Uk. Az hihetetlen, hogy azért én viszonylag jól ismerem az országot, meg sokfelé járok, meg mindig mindennek utána nézek, hogyha hallok egy új településnek, na ukról soha nem hallottam, mégis el fogok menni ukra, most megígérem nektek. Na látod, hát van egy hétvégi programod. Hát, na most ennyi. Nem tudod? Érted. Már megvan, hogy mit csináltok. Szombaton, vasárnap kieveritek, meg is persze, van a hétvégén. Tudom már, mi a baj egyébként, hogy Sümeg fölött van. Na. Mi meg ugye mindig csak Sümegre megyünk. Aha. Tehát Sümeg alól támad. Így van, Sümeg 5000 egyszerre, vagy uk először, hát akkor menjetek ukra először. Én bevállalom ukot. El akarok menni ukra. Lehúzzátok a kis ponyvát az autóról szombat reggel. Na így van. Leporoljátok, megkenitek a kis zsemlyéteket, megnézitek, hogy megvan-e mindára a egészségügyi doboz, feltöltitek az izzókészletet. Így van. Beülsz egy térképpel. Előre hozok a garázsba a 2 kanál mosó benzin. Feltöltöm a tankot. Igen, berakod a kis pótbenyát, lógatod a lábad az anyósülésnél, és indul a családukra. Meg ukra. Is vagytok. Meg is vagytok. Azt mondja, hogy 3-as főút Bogácsi körforgalom előtt mérnek zöld Oktáviából. Nemes nádudvaron a sebességet mérnek a rend Éber őrei, a ködben nehezebb észlelni őket. Ezt Jerry küldte nekünk. Köszönjük szépen. Na, mi pedig egy komolyabb témával megyünk tovább. Ugye, hát az illatos úton mindenki tudja, hogy mi történik. És kiderült, hogy a Greenpeace ismertetett bizonyos adatokat, és hát kiderült, hogy hát nem csak ott a helyszínen lehet kimutatni a szennyezettséget, ugye, hanem a levegőből is, és valószínűleg a környéken lakókat is hát közvetlenül érintheti, és potenciális veszélyforrás jelenthet az egészségükre. Ugye ott van az a bizonyos illatos úti vegyi telep, igen, ahol ugye hosszú-hosszú éveken keresztül tároltak hát mindenféle hordót, a hordóban kétes eredetű anyagokat, és kiderült, hogy a Greenpeace rengeteg vizsgálatot elvégzett, és hát nem kaptak túlságosan jó eredményeket. Nem, ott nem, a hordókat elvitték, hát vagy azt mondták, hogy ez ugye csak annyira szivárgott. Tavaly év végén durrant be ez a sztori, és akkor ugye az ünnepek közelsége miatt nem tudták vállalni, hogy a nagy mennyiségben visznek el onnan mérgező anyagokat, de elkezdték a folyamatot, és akkor egy picit azért mi is mosolyogtunk rajta, ezt nyilván ezt megmagyarázták, mert volt rá logikus évük, de hogy csak néhány hordót sikerült, valami 5 vagy 6 hordót vittek, tehát valami egészen kevés vagy kicsi
mennyiséget, tehát azóta azért már eltelt majdnem megint egy év. Tehát, hogy ilyenkor azért az ember már mondjuk joggal várhatja el, hogy gyakorlatilag kitisztítsák azt a területet. De most tehát... megint jön a karácsony, tehát most megint nem tudnak elvinni csak 3-4 hordót. Igen, lehet. Megint nem tudják elvinni, nem tudom, hogy ez most pontosan hogy áll. Minden esetre az biztos, hogy a Greenpeace ugye vállalta, hogy különböző vizsgálatokat és különböző méréseket csinál, és kiderült, hogy a budapesti illatos úthoz közeli épületekben, ahol ugye hát civilek vannak, lakók vannak, ott házi porból vettek talán, jól tudom, mintákat, és elmondták, hogy hát háromféle olyan szennyezőanyagot is találtak, amelyek közül kettő biztos, hogy volt az illatos úton. És egészen ijesztőek ezek az adatok egyébként, és a Greenpeace azt mondja, és mindjárt fölhívjuk az illetékest, hogy mondja el nekünk is, itt már bőven nem arról van szó, hogy valószínűleg csak ott a gyártelepet fertőzte, vagy a talajba szivárgott, hanem hát eljuthatott civilekhez is. És ugye ott többen panaszkodnak arra, hogy milyen szagukat éreznek, éppen nyilván attól függően, hogy merre fúj a szél, de hát nem jó állapotok vannak. Nem jó állapotok vannak. És nem csak a telepen belül, hanem most már egyre inkább a telepen kívül is. Ezt mondja a Greenpeace. Ha szivárog, akkor az simán viszi a szél, nem? Gondolom, persze, hogy persze, ennek van gáz a gőze. Ugye amiatt aggódtak, hogy belekerül esetleg az ivóvízbe, vagy a locsolóvízbe, a furtkutakon keresztül, stb. Mert elviekben azért a zárt rendszerű ivóvízszolgáltatásba nem kerülhetne bele. De ugye azért ott a környéken családi házak is vannak, meg kisebb-nagyobb telkek, stb. Furtkutak is nyilván, és akkor azt is tanácsolták, hogy ezeknek a vízével ne locsoljanak pontosan azért, mert nem tudják, hogy ennek a szivárgásnak a mértéke, vagy ennek a mérgezettségnek a mértéke milyen területet fed le. De hát ezek szerint akkor már a poron keresztül is bele lehet lélegezni. Meg amikor már szóltak, hogy ne locsoljál, akkor az már szivárgott egy ideje, tudod, ezzel az a baj, hogy egy szolíd 5 év azért volt előtte, amíg odahorták ezt a szennyező anyagot. Igen. Amiről egyébként azt sem tudták egészen pontosan megmondani, hogy mi az is mennyi. Na, mindjárt megkérdezzük, hogy mit találta a Greenpeace, mert itt van Simon Gergő, vegyi anyag szakértő, a Greenpeace vegyi anyag szakértője. Hello Gergő, jó reggelt! Ciao. Jó reggelt! Hello. Mi már többször beszéltünk ugye az illatos út okán, és állítólag ti végeztetek méréseken, ugye? És ebből elég sok minden kiderült. Így van, egy friss mérést végeztünk, most szeptember végén vettünk mintákat a közeli lakásoknak, épületeknek, üzemeknek, az gyakorlatilag házi porából, ami az erkélyeken, légkondítetén, ablakok között, szekrények alatt összegyűlt, és azt néztük, hogy ebben kimutathatóak azok az anyagok, amelyek ugye az illatos útnak a talajában, a szennyezett talajában, illetve megtaláltok, illetve azokat az anyagokat keresjük, amik ott a hordokban voltak. És mit találtatok? Hát sajnos igazából mind a 11 mintából, amit vizsgáltunk, kimutattunk olyan szennyezőt, ami jellemző az illatos útra. 11-ből 10-szer DDT-t és bomlás termékeit találtuk, ez egy 60-as évek végén betiltott rovarirtószer, amiből a határérték 500-szorosában van egyébként az illatos út talajában. DDT egyébként más forrásból is származhat, de azért mondjuk lakótelepi környezetben azért nem gondoljuk, hogy valami 60-as évekbeli kiskerti használatból származhatna ez az anyag. És háromszor megtaláltunk olyan anyagokat, amelyek viszont kifejezetten a hordókban tároltak. Tehát hogy azok gyakorlatilag biztos, hogy onnan származhatnak. Egyszer egy lakótelep, az a József Attila lakótelep egyik erkélyén, egyszer egy kis családi ház padlásán, a Erzsébeten, illetve az illatos út sarkánál. Most ez a gyakorlatban mit jelenthet, hogy ti ezt megtaláltátok a házipor formájában, hogy akik ott ugye laknak... Ezek nem olyan magas koncentráció, tehát itt nem arról van szó, hogy itt most iszonyat durva akut szennyezés lenne, hanem azt mutatja, hogy igazából ezek az anyagok valószínűleg folyamatosan azért kikerülhetnek. Többször többen panaszkodtak arra, hogy nagyon rossz szagokat éreznek, nagyon erős bűzt a környéken, és hát ugye ez a mérés az arra utal, hogy szinte biztosak lehetünk benne, hogy ezek a szennyezők azért kijutnak, és pont azért végeztük a mérést nagyrészt, hogy felhívjuk a figyelmet arra, hogy mielőbb szükséges lenne a kármentesítés. Mi nagyon örülünk annak, hogy elkezdődött végre a hordok elszállítása, és jó ütemben harad. Csak hogy nem szabad, hogy ez a folyamat megálljon, valóban nem maradhat egy ilyen szennyező góc a Budapest belvárosában. Ugye a talaj a határérték sok százszorosába, a talajvíz a határértékek sok százezresébe szennyezett, különböző nagyon durva mérgekkel. Tehát ezt meg kell tisztítani, nem maradhat három kerület által határolt területen. De várj, menjünk részletekben, nagyon sok információt mondasz, és ez túl gyors. Tehát ez, amit az ember érez, ezek irritatív anyagok, tehát itt arról van szó, hogy lenyelem mérgező lehet, szembe kerül, szájba kerül, nyálkahártyára kerül. Ti ilyeneket találtatok a házi porban?
Amik a kifejezetten a hordókból származnak, azok ilyen irritatív anyagok, lenyelve persze nagyon, már kisebb mennyiségben is mérgezőek, de az a mennyiség, amit kitaláltunk, az még nem akut mérgező. Uh-huh. Ezek irritatív mérgező anyagok. Ami a nagyobb probléma, hogy nagyon gyakran találunk DDT-t a környéken, már korábban tojásban is találtunk a környéken, és a DDT-ről tudni kell, hogy egészen kis mennyiségben is, hogyha ott van a környezetünkben, akkor fölhalmozódik az emberi szervezetbe, és hosszú távon, különösen az utódokból okoz egészségkárosodást. Most nyáron mutattak be egy kutatást, hogyha például egy lánygyermek a magzati korban folyamatosan magas DDT-nek van kitéve, akkor például 4-szer nagyobb az esélye mellrákra. De azt mondtad, hogy ezt a DDT-t a hordókban nem találtátok meg. Ez nem a hordogban van, ez korábban gyártotta a vegyi művek, és ez a talajban a határértékkövő 500-szorosában volt jelen egy szúrópróbaszerű mérés során. És az igaz, hogy már a környező kerületekben is észlelték a DDT-nek a jelenlétét a 20-ban meg a 19-ben? Ezt mi most megtaláltuk, és mondom, nyilván a DDT-t valaki használhatta a kiskertben is, tehát előfordulhatott, hogy pont véletlenül olyan helyekre mentünk, de a lakótelepeken azért nem használhatták, tehát hogy ott valószínűleg azért mégiscsak a vegyi művek a forrása ennek a porszennyezésnek. És az létezik, hogy mondjuk a 60-as években lehetett még ezt használni, akkor használták, és ez még a mai napig itt van, vagy azóta valaki stikában a törvényt megszegve ezt még elkezdte használni? Nem, ezt a 70-es évek közepéig használták, aztán nem használta senki, de az pont azért tiltották be, mert rájöttek, hogy sosem bomlik le, tehát hogy nagyon-nagyon-nagyon lassan bomlik le, és közben pedig hosszú távon károsítja az egészséget, tehát nem akut méreg, tehát nem az van, hogyha megeszünk egy kanállal fölfordulunk, hanem a gyermekünk lett nagyon beteg, vagy mi leszünk 30 évvel később rákosak. Ezekkel a mintavételekkel ti mit akartatok bizonyítani? Vagy miért ti veszitek le? Hát van hatóság, szakhatóság, hát miért nem ők vizsgálják ezt egyáltalán, hogy tényleg, hogy mekkora a gáz az illatos úton, hát ezt neki kéne nézni, nem? Hát mi folyamatosan kérdezzük a hatóságokat, hogy milyen szennyezés van, mekkora a kiterjedése a szennyezésnek, mit lehet tudni, és igazából folyamatosan ilyen ellentmondásos, semmit mondó válaszokat kaptunk, és pont ezért próbáljuk ráirányítani a figyelmet, hogy ez egy alapos fölmérésre lenne szükség. Úgy gondoljuk, hogy tényleg meg kell nézni, hogy mekkora a szennyezés, mekkora a területe, mennyi embert érinthet, érinti egyáltalán embereket komolyan. De egyébként ami azért a jó a méréseinkben, hogy azt látjuk, hogy az a por, amit azért most frissen vettünk a vegyi művet, tehát ami viszonylag egy-két hetes por, mert voltak olyan mintavételi pontok, ahol több hónapos, több éves porból vettünk mintát, és volt olyan, ahol pár hetes, pár hónapos porból, és azt láttuk, hogy a frissebb porban azért olyan nagyon jelentős, akut, nagy mennyiségű szennyezés nincsen, viszont azért valamennyi van. Tehát azt jelenti, hogyha megszűnne a szennyezés forrása, azaz a vegyi műveknek a szennyezett területe talaja, akkor azért megszűnne itt a szennyezés a környéken. Na most ugye a talajvíznél is elképesztő értékeket mondtál, jól értettem, hogy több százezerszerese a megengedettnek? Így van, például a rákkeltő benzolból határérték 100 000-szerese fölötti mennyiséget mértek, több helyszínen is a vegyi művek területén, illetve a vegyi művek mellett is, tehát a talajvíz a vegyi művek környékén igazából nem pontosan ismert területen nagyon jelentősen szennyezett voltak, a területen kívüli mérések is, ott is azért viszonylag magas értékeket, ott is ilyen több 1000-10 000-szeres értékeket találtak, ami nyilván illékony komponensek esetén okozhat valamilyen jellegű szivárgás, szennyezést, megjelenhet a levegőben, például a csatorna fedők környékén, illetve hát nyilván egy idő után akár a Dunát is veszélyeztetheti, tehát itt egy nagyon jelentős talajvíztisztításra lenne szükség. Az igaz, hogy most kiadták azt, hogy meg kell vizsgálni, hogy maga a szennyezett talajvíz elérhette a helyszíntől mindössze néhány kilométerről lévő budapesti vízkivételi kutakat, és most ezt vizsgálják, hogy ez belefolyhatott-e? Én is hallottam, nagyon remélem, hogy alaposan vizsgálódnak, mert eddig úgy tűnik, hogy senkit nem érdekelne. Tehát, hogy a hatóságok tudták, hogy itt van ez a szennyezőgóc, mégis hagyták, hogy ezekben a szétrohadt hordokba tárolják a brutális vegyi anyagokat, teljesen szabálytalan körülmények között a puszta földön. Ugye ilyen anyagokat ilyen dupla, bélelt, szigetelt beton területeken kéne lehetőleg fedett területeken tárolni, ehhez itt ugye a puszta földön volt, és igazából semmilyen jelentős mérés se végeztek, hanem amilyen mérési adatokat kaptunk, azok mind 2-3-4-5 évesek. Tehát mintha nem igazából nem tartották volna ezt egy akkora problémának, mint ami kiderült, hogy akkor, hogy mekkora ez az egész. Úgyhogy nagyon reméljük, hogy azért észre kapnak, és pont azért is mutatunk be időről időre fel méréseket, mutatunk be vizsgálatokat, hogy életbe tartsuk, és lássák a hatóságok, hogy itt nagyon sok tennivaló van még. Arról van információ, hogy még hány ezer hordó lehet ezen az illatosítótelepen?
Hát úgy tudom, hogy a hordók elszállítása azért nem teljesen az ütemterv szerint halad, de azért nem állnak rosszul, tehát folyamatosan viszik el. Úgy gondolom, hogy ha év végére nem is, de január-februárra remélhetőleg befejezik a vegyszerek elszállítását ezeknek a veszélyes anyagoknak. Ez nagyon jó, mert az egy jelentős akut szennyezés forrás eltűnik a területről, csak mondom, nem szabad, hogy megálljon itt a történet. Hát talajcsere kéne, gondolom. Igen, vagy egy nagyon hatékony talajtisztítás. Ugye sokszor az derült ki, hogy sok szennyezőanyagról igazából nem is tudtak. Tehát amikor korábbi mérési eredményeket kikértünk, abban sokszor például ez a DDT, amit sokat emlegetünk, nem is szerepelt, mint hogyha nem is mérték volna, hanem csak más anyagokat. És ezt úgymond szinte véletlenül láttuk meg, hogy ilyen DDT is van a talajban hihetetlen mennyiségben. De maga már a helyszín is egy érdekes választás volt, amikor ezt kijelölték, nem? Tehát, hogy a város közepén egy kicsi szél befúj balról, jobbról, viszi mindenhova, lakótelepek, iskolák, óvodák, és az egész kerületnek a közepén felhúzni egy ilyet, hát nyilván sok-sok évvel ezelőtt történt, én értem, de teljes rejtély. Ez akkor ez még a város széle volt, amikor ezt felépítették. Na jó, csak aztán körbeépítették. Ugye amikor ezt 150 éve, amikor ezt elkezdték fejleszteni, akkor igazából pont ugye ott volt a fehérje feldolgozó, ugye oda vitték a elpusztítani akaró kutyákat, és azokat dolgozták föl. Tehát eredetileg ez igazából egy ilyen fehérje feldolgozó üzemszerűség volt, amit ez halott állatokból nyertek ki ezt, és szép lassan fejlődött aztán egy brutális vegyüzemé, ami aztán azokat a vegyanyagokat gyártotta, amik aztán világszerte elhíresültek, mint a leggonoszabb, legkárosabb anyagok. Most aki ott lakik, az mit tehet? Tehát fogja meg a kis vizecskémet, öntsen bele egy kis üvegecskébe, aztán menjek, vizsgáltassam, tehát mit csinálhatok én? Tehát ha valaki azt mondja, oké, rendben van, de nekem nem elég, amit a Greenpeace tesz, vagy nem bízom mondjuk a polgármesterben, vagy a főpolgármesterben, vagy nem elég, vagy úgy érzem, hogy nem vizsgálják elég, ő mit tudnak csinálni? Hogy tudom megvédeni a saját családomat, vagy a gyerekemet ettől? Mit tudok bevizsgáltatni, vagy mit lehetne bevizsgáltatni szerinted? Hát ahogy mondtátok is, a legfontosabb, hogy húrt kutakat semmire ne használjanak, tehát még öntözésre se nagyon. Pár kutat megmélyítettek korábban, amikor kiderült, hogy milyen jelentős a szennyezés. Én nem vagyok benne biztos, hogy azok is teljesen biztonságosak. Tehát én azt mondanám, hogy óvatosságból húrt kutakat én nem használnék a környéken. Sokan használnak arra felül, sok húrt kut van, arról tudtok valamit? Hát láttunk furkutat, én beleszagoltam ott egyébként pár kútvízbe, amit öntözésre használtak, és már a szag alatt látszott, hogy borzasztó, és mikor bevizsgáltattunk egyébként egy vízmintát, elég durva anyagok voltak benne, elég nagy mennyiségben. Tehát én furkutat tényleg egyáltalán nem használnék ezen a környéken, és ugye sajnos sok kutat ugye nem bejelentettem, van, és ezért az emberek nem is mennek beszélni róla, de inkább ne használják simán, vagy pedig vizsgáltassák be. Most több kerület felajánlott, hogy bevizsgáltatja a furt kutaknak a vizét, ezzel szerintem most mindenki élhet. Úgy tudom, Kispest is, meg Erzsébet is teljesen nyitott arra, hogy mindenféle retortion nélkül most mindenki bemutathatja akár nem teljesen szabályos furt kutyát. Meg ami a mérési eredményekből látszik, az, hogy Furt azért a... Furt amnestiát kapott most mindenki. Igen. Azért azok meg lesznek az a címek. Azért, ahol nagyobb szennyezést mértünk, az tényleg a vegyi művekhoz legközelebb eső házak. Tehát, hogy amikor mondjuk egy kicsit távolabb mentünk a József Attilán, akkor ott már nem láttunk szennyezést. A másik, amit talán érdemes, egy nyilvánvalóan alapvető dolog, hogyha nagyon rossz szagot érzünk, tűzt érzünk, érezzük, hogy hozza a vegyszerek szagát a szél, akkor csukjuk be az ablakot, ez egy elég egyszerű, logikus dolog szerintem. A harmadik, ami meg látszik, hogy ezekben a régen fölhamozódott porokban nyilván lehetnek szennyezőanyagok, tehát érdemes az embernek letörölni a port, lehetőleg gumi kesztyűbe, és nem hagyni fölhamozódni a lakásban nagyon sok port. Ezt különben is érdemes megtenni, mert a porban azért általában mindig elég sok veszélyes káros anyag halmozódik föl. Hát azért ez nem hangzik túl jól. Ez nem hangzik túl jól. Mikor van ennek vége? Vagy látjátok-e már a végét? Tudom, hogy itt az előbb a srácok kérdezték, hogy áll a hordó elvitel. De hogy most mit mondanak az illetékesek? Mit mond az önkormányzat, vagy a főpolgármesteri hivatal, hogy hol lesz ennek vége, vagy mikor lesz vége? Nehéz a felelősségi köröket kitisztázni, mert elvileg az önkormányzatnak erre nincsen sok lehetősége és felelőssége egyiknek se, ráadásul három önkormányzatot is érint. A főváros részéről igazából nem láttunk semmilyen, hogy mondjam, egyelőre akaratot vagy tevékenységet. Akinek lehetőségei vannak, az a kormányhivatal, a korábbi környezetvédelmi felügyelőség. Ők rendelhetnek meg alapos felméréseket, vizsgálatokat, egészségügyi hatástanulmányokat. Illetve hát nyilván az, hogy egy kármentesítés beinduljon,
az valószínűleg az mégiscsak egy kormányzati döntés alapján születhet meg, tehát itt egészen csak magas szinten születhet valamilyen döntés, de ez akkor fog valószínűleg megtörténni, hogyha a kerületek, a hatóságok mindezt, hogy mondjam, ösztönzik, és ők mondják, nem csak a helyi lakók, meg mi mondjuk, hogy ez halaszhatatlanul szükséges. De most már nem csak mi mondjuk, hanem azt látjuk, hogy tudósok is, több szakértő is, tehát több oldalról mondják, hogy ez tényleg egy olyan akut probléma a város közepén, ahol egyszerűen lépni kell. Tehát, és nyilvánvaló nagyon nagy probléma, hogy nincs olyan jogszabály, ami biztosítaná azt, hogy valóban a szennyező fizessen, ahogy Kolontáron, ahogy még korábban a Nagybányai Ciánnál, ahogy most is valószínűleg nem fogjuk tudni behajtani az eredeti szennyezőkön a pénzt. Sajnos nincsenek olyan jogszabályok, amik tényleg biztosítanák azt, hogy a szennyező fizessen, ezt mi nagyon régóta ösztönözzük, hogy szülessen meg egy valós pénzügyi felelősséget garantáló szabályozás, tehát aki ilyen anyagokkal dolgozik, az valamilyen alapba, vagy fizessen be, vagy valamilyen biztosítás kössön. De amíg ez nincsen, addig ezt közpénzből kell megtenni, viszont nem várhatjuk, hogy egy csődbe ment, nem létező cég oldja meg ezt a szennyezést, hiszen a szennyezések nőni fog, és egyre nagyobb problémát jelent, ha mi nem lépünk. Azt hiszem, hogy sok embernek már az is vigaszt lenne, egyáltalán ez megoldódna, azt mondja, hogy nem kapnak semmit, de bezárják, elszállítják, felmérik, kártalanítanak. Hát az elszállítás a minimum lenne, mert sajnos az a helyzet, ugye mi a technikai részével nem vagyunk tisztában, mert laikusak vagyunk, de azért ez egy hónapok óta, lassan egy éve zajló, húzódó folyamat, és akkor nagyon-nagyon nagy garral nekikezdtek, meg ígérgettek fűtfát, hogy elszállítják, meg ezt a telepet, vagy ezt a területet egy rekultiválják, de azóta igazából hát nem tudjuk, hogy mi történt, meg hogy milyen mértékben tűnt el innen ez a rengeteg vegyszer, meg mérgező anyag. Tehát, hogy így nem túl megnyugtatók ezek a hírek. A hordókat szállítják el, azzal a részével is igazából a probléma. Hát mennyi hordó lehet basszus, hogy egy éve szállítják már lassan? Hát csak fél éve igazából. Ja, bocs. És az anyagok egy jelentős része ugye nagyon rossz állapotban van, a hordók egy részét nagyon nehéz egyáltalán szelemelni, mert szét van rohadva. Tehát ez nem egy olyan könnyű folyamat, illetve nagyon sok anyagot borzasztó nehéz megsemmisíteni. Tehát nyilván van egy-két sima oldószer, amit el lehet égetni, de vannak mindenféle olyan ilyen bonyolult halogénezett vegyületek, amiket nem tudok még a dorog égető sem fogadni, azokat el lehet, hogy el kell vinni akár Németországba égetni. Még a dorog égető környékén se lehet könnyű ingatlant kapni, nem? Eladó háromszobás lakás a dorog égetőre, tehát azért oda se lehet, még nyilván ott szakszerűen lehet ezt megoldani, nem? Hát gondolom én, hogy hát az elvileg olyan égető, aminek engedélye van veszélyes vegyületek égetésére, de nyilván azért ezek durva anyagok azért. Tehát itt tényleg jelentős szennyezés gyűlt össze az elmúlt évtizedek alatt, tehát komoly szennyezéstől kell megszabadulni. Dorog égetőnek elvileg van egy dioxin szűrője, mert a fő veszély az, hogy dioxin jut ki egy ilyen anyagok égetése során, ami egy nagyon-nagyon durva erős méreg. Ugye korábban voltak is ilyen botrányok dorog környékén, elvileg most ott van egy szűrő, amit több százmillió forintból felszereltek, de nyilván a kapacitása véges ennek az égetőnek, és ezek a veszélyes anyagok meg hihetetlen mennyiségben érkeznének az illatos útról oda. Én azt gondolom, hogy nyilván az elszállítás nehéz, nyilván nagyon nehéz megoldani, hogy ne porozódjon ki. Tehát amikor elviszik az anyagokat, akkor sokszor azért érzékelhető volt a környéken, hogy száll ezeknek a vegyszereknek a pora. Ami nagyon nem jó. Ilyen porokat találtunk meg ugye részben a különböző ablakokba, környékbeli kerítéseket letörölve. De nyilván ez egy bonyolult feladat, hát reméljük, hogy a legnagyobb szakszerűséggel csinálják, és nem jut ki jelentős szennyezés. Erre én rákérdeztem a hatóságnál, hogy mérik, hogy ki jut a szennyezés, de sajnos ők igazából csak a hagyományos légszennyezőket, illetve az általános porszennyezést mérték a környéken, és nem pedig kifejezetten ezeket a szennyező anyagokat. Azt akartuk részben bemutatni nekik, hogy igenis lehet mérni kifejezetten azokat az anyagokat, mert az, hogy általános port, tehát ugye azt nézik, hogy hány gram por van a levegőben. Ami tök jó, csak ugye itt általános sima szállóporra gondolnak, itt meg ugye kifejezetten durva vegyszerek pora van a levegőben, tehát a sima por határértékkel összevetni szerintem ez nem biztos, hogy mondjam, kielégítő. Hát Gergő, drukkolunk, azért beszélünk róla, hogy hát ez a dolog egy kicsit felgyorsul, és előbb-utóbb azért csak megoldódik. Nyilván nem egyszerű, de én már nem is azt mondom, hogy fogják meg azt, aki erről tehet, csak oldják meg, szüntessék meg a szennyezést, és mentsenek meg minél több embert. Itt már szerintem tényleg az ott élők sem azt akarják, hogy kiáltsák ki, hogy ő a bűnös, és üljön 10 évet. Nyilván nem erről van szó, lehet, hogy nincs meg a tulaj, lelépett, privatizálták, én nem tudom. Itt már sok embernek leginkább az lenne megnyugtató ez a dolog. Megoldódna, földet cserélnének, elszállítanának onnan mindent, és befejeződne a szennyezés. Szerintem sokan már ezzel is kibékülnének. Hát mi jelenleg ez az, amiért próbálunk küzdeni, és erre próbáljuk fölhívni az illetékesek figyelmét. Gergő, nagyon szépen köszönjük. Ha van fejlemény, akkor szóljatok, és beszélünk róla mindenki. Mindenki. Jó? Köszönjük, jó munkát nektek, kitartás. Köszi Gergő, ciao, hello, hello. Simon Gergővel, a Greenpeace vegyi anyag szakértőjével beszélgetünk.
Kicsit olyan, mintha nem akarná ezt megoldani a főváros. Nem? Szerint vagy ha annyira lassan igen, megy, hogy mintha egy nem lenne érdekes senkinek ezt valójában. Valójában megoldani. Nem viszik a hordókat. Itt már régen nem a felelősökről szól, ez csak valahogy oldják meg. Hogy nem érgezzen nem több gyereket, felnőttet, igen. Na jó, van Ákos, jön a legfrissebb hírekkel. Ha van közlekedési információtok, küldjetek, mi pedig jövünk a hírek után. Morning Show! Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Jó reggel! 3:49 múlt, pontosan 2 perccel szép reggelt kívánunk mindenkinek. Marad a jó idő, a héten azt néztem, hogy 13-15 fok, reggel hűvös lesz ugyan, de ez a késő, hát azt nem mondom, hogy késő nyár, talán az kicsit erős, de az nagyon optimista hozzáállás lenne, a késő nyári időjárás. Novemberi, de 13-14 fok a hét közepéig, és utána 12-14. Napos, jó idő. Tökéletes. Ködös reggelek, ugye? Ma is ezt lehet látni. 5-8 fokkal, aztán viszont még napközben kisüt a nap, felszáll a köd, és jó idő lesz. Jó idő lesz még a héten. Karácsony ajándék, gondolkoztok már? Igen? Nem? Már egyre több helyen látom. Tavalyról még maradt 2, amit elfelejtettünk odaadni, úgyhogy mi meg vagyunk nagyjából. Kis karácsony, nagy karácsony, Mikulás, mert belebotlottam ebbe abba. Az ember már csak egy válvonogatással, várrántással fogadja a dolgot, de látom már, szóval közelednek az ünnepek. Hát mához 2 hónapra? Mához 2 hónapra túl vagyunk a szentestén. Tényleg, 26. Bőven, hát lecsengett. Hát mert lecsengett az egész. Bocsánat. Kész vagyunk. Úgyhogy szépen lassan el kell kezdeni gondolkodni. Ezt most nem ijesztettél, semmi ötletem. Ne legyen még azért, hogy október végén ne ostorod magad. De nekem magad. Szokott ilyenkor, én már így tudom. Pedig már Mikulásnak költöztél. Az mindig annak költözve, és te őszakál, nagy piros, persze. Felvetted Marty McFly mentőmellényét, így van. A kis piros mentőmellényt. De mához 2 hónapra már, hát, már túl vagyunk. Bizony. Túl vagyunk minden. Már voltunk a balsebben. Ja, fenyőfának a befaragása közben elszerzett sérülések miatt. Már ilyetek, kiderült, hogy a gyerek mégsem azt akart, nem örült neki. Amatőr, hát oda kell vinni a talpat. Meg volt az évi egy. A fenyőfavásáról is ott belefaragják. Ja, nem? Meg egyébként álltok a fafaragásra. Lehúzod a nejlont, és lelocsod a zuhanyára. Szájon faragok. Ne. Műanyagfát minek faragnál, nem? Tehát, hogy igazából műfát mi a fának, mi a fenének faragnál. Kisüvített számol a sűrített levegőt, és leporoltam. Kicsit leporoltad, kicsit lemostad, rázol egyet, fa kinyílik, lerakod, fölrakod rá az égőt, aztán 2 girlandot, és megvagytok. Nem? Aztán ennyi. Tulajdonképpen ennyi. Januárban még összecsukom. Előtte még lezuhanyzom. Tisztán kellett tenni, úgy persze. Úgy is teszed el, de gondos. Hát hogy nem. Tisztán veszük elő, tisztán tesszük el. Rajka kifelé az M1-esen, már a sor vége, Jani küldte nekünk. M5-ös bevezető Pest felé a nullás előttől áll, ok ismeretlen. Aztán súlyos baleset a Füredi út és a Szent Mihály út kereszteződésében. Egy autó a feje tetején, egy ember az út közepén fekszik, a 81-es trollik pedig leálltak. Ezt Perec küldte nekünk. Köszönjük szépen. Aztán M1-es 42-es kilométerénél. Körülbelül 2 kilométeres a sor Győr felé, útjavítás miatt csak a belső sáv járható, Csiga üzente nekünk. Köszönjük szépen. A Pataknál a kereszteződésben van baleset a Füredi úton, egészen pontosan egy Matiz felborult. Egy kis Dévó Matiz az oldalán. Az oldalán áll. Győr felé 86-os úton mérnek ki Győr szemerénél, valamint M35-ös autópályán Debrecen felé a Kagylós benzinkútnál rendőrautóból észrevehetetlenül mérik az autósok sebességét Budapest felé. Köszönjük szépen. Hogy ez a Vaze, ez milyen jó program? Na. Ezt ti használjátok? A Jani hozta be. Figyelj, a Jani mondta, hát először. Ez valami elképesztő. Na, végre tanultál ez valami rendben. Elképesztő. Na, jó. Én húzd komolyan mondom, hogy ha ezt tőled szedtem, akkor minden reggel imába foglalom a nevedet. Figyelj, ennél jobb alkalmazást én úton nem láttam még. Ez mindent jelez. Mindent. Oda néz. Mindent használ. Én használom. Tudod, mi az alapmechanizmus? Telefon kell hozzá, meg internet. Nem. Hogy miről szól a Vaze? Nem. Az arról szól, hogy autósok szerkesztik. De mi a te vezetsz, és közben beírod, igen, hogy Vaze. Pötyöksz. Vaze duló van. Igen. Tehát autósok szerkesztik, és a Vaze, ugye emögött fut egy szoftver, nyilván a szoftver arról dönt, hogyha 100-al jelölték, hogy az M3-as 106-osánál van trafi, akkor ő fölteszi valóban a térképre. Ugyanúgy levehetsz dolgot. Tehát, hogyha az M3-a 100-asánál te már nem látod a trafit, és rányomsz, hogy már nincs, és még 20-an rányomnak, akkor a gép automatikusan leveszi. Figyelj, mindent jelez. Hétvégén utaztam valahova autóval, meg jöttem valonnan, mindegy. A lényeg, hogy nincs olyan eldugott trafi, elbújt rendőrautó, kábellel kivezetett kis trafi, úgyhogy egy rendőrautót nem láthatod, amire ne szólna a program. De akkor ez csak trafit figyel? Nem, igen. Elhasznált gumiabroncs a belső sávban, 100 méterre előtte neked szól, hogy akadály az autópályán. De. Figyelj, nem hiszed el. És beszél, minden. Beszél, tehát be tud állítani, itt nekünk, akivel mentem, egy női hangot beállítva,
kellemesen jelzi, hogy 100 méter előtte trafik, semmit nem látsz, és kiderül, amikor átmentél, hogy mögötted a bokorba, elbújva, tényleg ott van. És az autósok ütik be, az autósok veszik le, mindent jelez. A dugót, a forgalmit, a beborult autót, minden hajszára pontosan ott van, ahol jelzi. Elképesztő. Kérlek. Használd. Dupla vés, mert már most megijött egy 30-as. Jött egy kicsi? Igen, Vas megyéből? Aha, ügyes na, voltál? Annyi baj legyen. Meg, á, örülj neki. Alig lehetett az volna 90-es. Lehetett volna így. Van. Tehát nem mentél sokkal többel akkor, ha csak 30-as kaptál. Lerakod a kocsit, megnyitod az alkalmazást, és futtatod. Szenzációs. Regisztráltál is? Nem. Nézzem, hogy DJ Oti honnan jelen. Simán látom. Látja a többi vazés autót, a kis mosolygó arcok, azok a vazés autók, amik mennek előtted, mögötted. Csoda mellett a kis nickname. És meg tud engem, találni? Persze, pedig regisztrálj be DJ Oti néven. Nem akarom, hogy tudd, hogy hol vagyok. Lenne. Ja, jó. Mindig nézzét, hogy hol vagyok. Ha persze, hol? Hogy az ország másik végében legyek akkor. Hol a bali, hol a bali? Nacsa, sümegem. Akkor, akkor. Itt van, írásáros patak. Te tényleg használd, de mindenkinek ajánlom. Én nem ismertem, szenzációs. Ültem valaki mellett, aki használta, 10 perc után már mint egy kis gyerek örjöngtem, hogy ú, de jó. Gumiabroncs, mondom, ez nem lesz ott, ez nem lesz ott. És jöttünk a nullás, és a belső sáv, egy leszakadt brutál gumiabroncs. És ott van. Úgyhogy ez jó. Azt nem tudod, hogy az elavult információkat leszedik-e. Mit? Az elavult információkat. Leszedik, te tudsz rá frissíteni, hogy már nincs ott. És ha sok autó frissít, hogy már nincs ott, akkor leszedi a program. Tehát te egyedül bejelentem, hogy a szám, mert megtréfálnak téged, hogy M7-esen mész, és rányom a 100-as, hogy van egy trafi, nem teszi be. Csak ha megvan a kritikus tömeg, tehát sokan kell, hogy jelezzék. Csinálni. Tehát, hogyha látom, valahol átaladtunk, és tényleg ez volt, hogy mondjuk leszakadt gumiköpeny a belső sávban, és láttam, hogy már nincsen ott, viszont az info még ott volt, én beírtam alá. Minden további nélkül, hogy már nem aktuális az információ. Ez egy magyar applikáció? Tehát magyarok találták ki, vagy ez egy lefordított dolog, ami megy világszerte mindenhol? Azért nem, mert egy pár héttel ezelőtt volt egy olyan hírünk, hogy egy favelákban, igen, így van. A favelákban így ment. És őket a vaze? Házaspár, igen. Vaze vitte? Na akkor tőle gyorsan. Jó, de ez nem a vaze hibája. Ez nem a vaze hibája, ez az ő hibájuk volt. A vaze az tök jól működik. Ja, Rio de Janeiro házasok, akik ugye elindultak az óceánpart, és aztán a favelákba lyukadtak ki. Szegények. Igen. Na mindegy. De ott elvaze. Igen. Van, aki véznek mondja, mi ugye vazénak mondjuk, de hát ez sokkal... Véz, jó, sokkal, nem kell itt ura. Jó, ez neki semmi. Elvéz, jó parasztusa, jó magyarosa. Vaze. Az a jó. Annak a véznek semmi értelme nincsen. A váznak, annak lenne. Annak lenne. Egyébként tényleg szenzációs. És megúsztatok trafit is? Nagyon sokat. Meg lehet. Nagyon sokat. Hát lassít az. Hát szól neked, hogy lassíts le, ott van. Nem bírálod föl, lelassítasz, és tényleg ott van. Tök jó, tényleg jó. Figyelj, és ráadásul, hogyha van egy kis időd, mondjuk nektek nincs, mert vezettek, de én, mondjuk az anyasülésen, én az vissza is csekkolom az információkat. Tehát tényleg ez van, beteg megyünk, és trafi, aha, nézzük, csak tényleg ott van. És ott van! Beteg vagy. Nem 50 méter a feje volt, nem, 100 a leje. Beteg vagy. Neked igen, egy ilyen véz vagy vaze, ezzel te 3 órát eljátszogatsz. Jelölsz, áthúzol, felülbírálod. Már Zalaegerszegen vagyunk, anya. Panaszt teszel, beírod, kikéred a panaszkönyvet, tehát ezzel el vagy abszolút, igen. Na jó, van, drága hallgatók, mutatjuk a beugrót, jó? Hármas ugrás, figyeljetek, mutatjuk, hogy mit kell kitalálni. Ez a beugró hármas ugráshoz. Na, 5 darab rövid dal részlet 5 előadótól, figyeljen mindenki, jó? Így szól. Hoppá! Jó rövid. Ez jó rövid volt. Jó rövid volt. Mutatjuk még egyszer. Kettő most is megvan. Nekem. Megvan? Uh-huh. Jó neked. Egyet eltaláltam. Egyet pedig látok magam előtt. Na, küldjetek el nekünk, jó? Hogy mit hallottunk? 2 darab előadó, 2 darab dalcím, bármi jó, hogy tudjatok 3:30 ugrást játszani. SMS számunk 06-70-645-00. Ez a 70-től lett feléhez. Fáradt beteg hang. Hosszú egyik óta. Beteg verép hang. Aki mulatkázik hétvégén, az hétfő reggel így beszél. Nagy parti lehetett azért. De ha volt rossz. Ha ennyi maradt a hangodból, azért az erős lehetett. 3 perc, pontosan 9 óra Ákos elmondja a legfrissebb híreket, mi pedig jövünk a hírek után. És most folytatódik a show, amelyre az ország ébred.
A mikrofon mögött az éter nagy ágyúi, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show. Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. 4:10 lesz, 5 perc múlva. Hát megadjuk. De igen, egyszer volt, ja, csak mutatom. Véleményes. Hát pont ezt kérdeztem, hogy hol a malac, erre mondja, hogy a zsülög itt van az asztalon, itt gyönyörűen van. Megragasztottam a hétvégén. Van rajta, tehát először egy pillanatragasztóval estem neki, nem volt egyszerűen 70 darabba tört az egész, utána pedig még kis cellux darabokkal is megerősítgettem, úgyhogy a malacunk újra a régi, majdnem, de természetesen hiánytalanul visszacsempésztem bele az összes pénzt, ami ott volt. Ez nyilvánvalóan nem így van, de... Nem, egyébként nem. Ragasztási díjat az összetettél volna belőle. Ez nyílt titok, és ezt megmondtam korábban is, hogyha például Balázs, mert nem figyel oda esetleg, vagy Uri jó kedvében esetleg nem forintot akar beledobni, hanem eurót, én az eurókat leszoktam váltani. Annyiszor dobok eurót, de szeretlek. Három, de nem, most ezt komolyan mondom, hát volt már ilyen. És én kiszedtem belőle, aztán hogy hívják, mindig megnézem a Magyar Nemzeti Banknak a honlapját, hogy most mennyi éppen, azt leváltam, érted? Nem voltam bégyő az, és ebben majd egyszer 5 eurót tudod, tehát most senki nem képzelje. Mindig euróval fizetsz. Igen, tehát egy sűrűn dobok euróval. Hivatalos fizető, köszönöm, ezzel a probléma. Euróban lehet. Tartja a pénzét. Kevés pénzt kellett nekem beletenni. Már a gyerekekére azért volt egy pár. Volt. Mostanában már egyébként egyre fegyelmezettebbek vagyunk mindannyian ebből a szempontból. Tehát, hogy azért nem hízik annyira a malac, mint amennyire én, illetve mi szeretnénk. Majd az év végére szerintem majd összejön belőle egy kerekebb összeg, és kitaláljuk, hogy akkor kinek a javára fordítjuk. Jótékonykodni akartok mindenképpen? Hát nem, ilyen nagyon konkrétan. Menjünk el közösen valahova. Mit tudom én? Vagy stábbacsi, vagy valami? Így van. Nem hát rossz, hát, nem, az se rossz. Gyűjtünk majd mit a Rákóczi Soma technikusi vizsgájára, vagy mit tudom én, érettségbank. Milyen technikus, élelmiszeripari technikus, annak nem rossz. Eljótékonykodjuk azt a 6300 forintot, ami benne van. Mondjuk abból nagyon nagy stábbacsi sincsen. Nincs. Egyébként még hozzá kell. Hát a mi legendás stábbacsiaink még ilyen rádió szinten sincsenek többen, szerintem még 15.000 forint. De milyen jó az egyébként. Aj, láttatok a Star Wars Start hétvégén? Néztétek? Igen. Te mondtad, hogy belenéztél. Bele, és a Rácz Gergőnek volt egy zseniális pén parodiája. Úristen, de jó. Még a multitről akarok egy kicsit beszélni. Ja, jó, akkor bocs. Miért sértődik meg itt mindenki mindig mindenkire? Olyan... Nem tudom, pont erről beszéltünk, hogy... Műsorban megsértődtek? Igen, ezt az amerikaiak annyira jól tolják, hogy tényleg ott Marty McFly, meg nem tudom, Michael G. Fox, Christopher Lloyd bement egy műsor, és nem mondta azt, hogy figyelj, ez 30 éve volt ez a szerep, és én azóta nagy szerepeket játszottam, és én nem játszom el a dokit, elmentek is egy late night show-ba, újra lenyomtak egy jelentet, jó fejek, lazák, és tudnak magukon röhögni, meg az egészen. És a műsorvezető se sértődött meg a szexkereső oldalon. Nem, és persze megírt poén volt, hogy elvetik a műsorvezető telefonját, és akkor ott észrevették, hogy egy meleg társkereső van, nyilván az egész előre volt kivaltalálva, de valahogy soha nem hallod ezt, hogy megsértődne, mindenki érti, miről szól a szórakoztatás. És itt ugye tök sokszor hallom, hogy jó műsor egyébként, és tényleg szórakoztató, de hogy az eredeti előadók megsértődnek azon, hogy őket egyébként ebben a műsorban újra életre keltették, meg kifigurázták, nem tudom, hogy mi volt. Hogy például a szenzációs alakítás, amit ugye múlt héten csinált a Tóth Gabi, mint Kovács Kati. Uh-huh. És most úgy mentem ki a dologból, hogy nyilván kell azért PR meg promó ennek a műsornak, de hogy ami a bulvárlapban megjelent, az tényleg kivételesen igaz lehetett, hogy a Kovács Kati az nem jött el a műsor felvételére, nem vette fel a Gabinak a telefon, nem akart segíteni, nem ment el a felvételre, és utána se akart erről az egészről semmit mondani, és úgy nem értem, hogy egyébként úgy miért, én nem ismerem most itt a személyes értettséget, meg én nem a Katit akarom bántani, de ez a magyarországi állandóan mindenki mindig megsértődik a másikon, ha neki beszól a helyet, hogy visszaszólna egy szelleveset, hogy reflektálna, hogy mondana valamit, hogy itt senkivel nem lehet semmit csinálni, mindenki mindig megsértődik, olyan unalmas ez az egész. De ez nem is derült szomorú. Ki. Nem is derült ki, hogy mi a baja. Nem, de azóta ezen műsor kapcsán tavaly és tavaly előtt is már csomószor lejött, hogy ennek az előadónak ez rosszul esett, az ezen megsértődött, hogy ő egyébként nem így, vagy miért ezt a dalát, tehát miért kérdezem én, hát ha én előadó vagyok, és erről az egy darról vagyok. Ez meg ez egy paródia műsor, könyörgem. Nem akartiról beszélek. És az egy dalomat egyébként előadják, hát basszus, a 30 évig az életpályám egy dalról szólt, nem? És pont azt adták elő. Ezt egyszerűen nem értem, és tök lehetségesek, tök sokat készülnek,
baromi sokan dolgoznak azon, hogy ez jó legyen. És ráadásul egy dolog, Gabi zseniális énekesnő, tehát ha én mondjuk énekesnő lettem volna valaha is, akkor én örülnék, ha egy ilyen csaj azt mondja, nem? Én nem tudom elképzelni, hogy Amerikában menne ez a műsor, és akkor Will Smith megsértődni, és azt mondaná, hogy figyeljetek, hát most nem megyek, de kikérem magamnak. A kedvencsi nem adom. Igen, hogy nem megyek el, és milyen Will Smith volt a nem tudom ki. Tehát, hogy valahogy annyira tudnak szerepelni, és annyira a vérükben van, és annyira lazák, és annyira jó arcok, itt meg nem hallasz más, hogy mindenki mindig mindenem megsértődik. Tudják, hogy a reklám, és sok esetben azért valljuk őszintén, hogy egy csomó olyan korábbi előadónak egy-egy dalát újítják föl, formálják, átparodizálják, ami nagyon-nagyon régi történt, és már-már az előadó is egyébként eltűnt így a múlt ködében, és hirtelen megint a köztudatba kerülnek, megint kíváncsivá teszik az embereket az előadóra. Nem kezdek el Kovács Katit hallgatni, hogy láttuk egy jó előadót. De ott van a köztudatban. Tehát hát a köztudatban igen. Tart egy nevet ezáltal. És ez nem érzed, azért inkább mondasz egy aranyosat, jó fej vagy tőle, szerintem is. Igen. Ez cuki. De hát ez nem, tehát ugye Amerika az egy teljesen más műfaj, lehet, hogy teljesen más közeg. Hát ott van a legjobb példa, lesz szerintem a Rossz című műsor. A Rossz, ugye az Egyesült Államokban, Magyarországon is egyébként azt hiszem az MTV-n leadtak belőle egy pár epizódot, én is láttam közülük egyet-egyet, szenzációsok voltak, gyakorlatilag arról szól, hogy bemegy egy ember és darabokra tépik, tehát hogy olyan szinten megtapossák, olyan szinten sokszor tényleg már az alázás határaig mennek, és ott röhög velük együtt az illető. Végig hallgatja az egészet, utána van lehetősége arra, hogy válaszoljon rá, hogy riposztozza, hogy ő is beszóljon, és visszaszóljon, és ő is ott van, igen, és ő is ott van, és érted, egyszerűen elképesztő az a szintű durva verbális atak, amivel neki esnek ezeknek az embereknek, ennek a töredékét sem lehetne Magyarországon megcsinálni, mert perekkel fenyegetnének, letiltással fenyegetnének, óriási sértődések lennének. Na, egy műsor volt abból, nem a nagy egy darab, egy. És az sem volt rossz egyébként. Nem tudom, mennyi ment le belőle. Egy. Egy, konkrétan egy. A szemviszolátásra. Na miért, viszont jó a műsor, tehát a Gáspár Laci, az valami elképesztő jó volt, szenzációs volt, tényleg, tehát ő mint eleve, ugye nehéz, mert hogy attól függ, hogy mennyire vagy jó, hogy miért kapsz. Tehát hogy szerintem most egy KFT-ből egy lárt, hát bassza meg, mert nincsen túl sok, de unalmas volt szerintem. De volt egy-két nagyon jó. Én a kis Pál változatot is nagyon szerettem, tehát a ott Gabi szenzációs volt. És felismerhetetlen volt megint a zseniális maszkmesterek. Brutálja a csátből, igen. Laci... Nem tudtad, hogy ki van mögötte? Hát nyilván tudtad, de jó, hát... A Laci, mint Will Smith, kikérem magamnak. És akkora lendülettel, olyan energiával táncolta végig, rettenetesen. Úgyhogy ő ugye gyűlölt táncolni. Igen. Ráadásul ő volt az, akit annak idején mondtak meg a szerben, hogy cica fiú, legalább mozdulj meg. Tehát, hogy lépés, és nem. Iszonyat meló lehetett neki benne. Igen. Mondjuk én most már harmadszorra mondom, de ettől függetlenül nekem a Ránc Gergő pénye az volt. Mert ott még nekem nem tetszett. Nekem még ott a hangok is megvoltak, én nagyon szerettem. Nagyon szerettem. Eleve nagyon bírom azt a számot, mert van benne valamilyen zsigeri pronyóság, de ugyanakkor meg valamilyen hihetetlen tehetség volt egy gyereknek. Valahogy valamiért nagyon-nagyon ütött akkor. Tehát meghallgatod, és egyfelől tényleg azt érezted, hogy úristen, Jézusom, de kellemetlen, de ugyanakkor meg mégis ott volt benne ez a kísér, hogy hívják a Kárpát-medence tupekje vonulat, amit valahogy nagyon elcsípett a fiú. És szerintem a Gergő tök jól hozta. Főleg annak tudatában, hogy ő egyébként milyen karakter, meg milyen fizimiska. Igen, nem volt róla, nekem az kevésbé tetszett, de én ott láttam mögötte a Gergőt, nekem az volt a bajom. Tehát én azokat szeretem, amikor tényleg teljesen eltűnik az igazi előadó. Na jó. Tehát a Gergőben én még mindig nem éreztem azt a fajta igazi átszellemülést, tolom, csinálom, de megtanultam, felvettem, eltolom, de amikor tényleg valaki úgy alakul, a Laciban még meg nem láttam a Will Smith-t. De a Lacit sem. De őt sem, persze, de a Will Smith is csak így nyom. Tehát ugye rohadt jól néz ki, nem, már most nézem, én most nem láttam ezt, jó, nagyon nagy. Te is érzed azért, hogy itt azért nem volt annyira megfogva a karakter, de nagyon vicces volt, meg hát tudjuk, hogy mivel ott kellett belerakni, amennyire nem fekszik neki ez a dolog. Igen. Én a Havaszt is egyre jobban bírom, amennyire nem találta helyét az első egy-két adásban. Engem most már sokszor ő szórakozott a legjobban. Meg más, de tényleg, más szórakoztat a pali. Tőle, nem a, tehát ez a Havas nem az a Havas, amit mi megszoktunk. Kellett két-három alkalom, hogy ezért felgyúrják, beszéljenek vele, gondolom. Hosszú órákon keresztül, Henrik, ezt felejtsd, de Henrik, ezt kell tolni, ez nagyon jó. Tehát 4-6-an azért adás előtt egy 8-10 órát beszélgethetnek vele, szerintem, hogy mitől működik. De szeretem. Kifejezetten. Uh-huh. Most már kifejezetten szórakoztat. Ellentétben a Bereckivel például. Tehát, hogy a Havas nagyon, nagyon szórakoztató. Nekem egy emlékezetes pillanata volt, amikor kicsit Majka lefagyott attól a Tillás megjegyzéstől, hogy tartasz a pénztől, miért úgy néz ki, mint a fiatal Dogman. A fiatal sovány Dogman. Majka így
lezen Isten arccal, nem is méltatta semmilyen szintét. Nem mondott semmit? Semmit nem mondott, csak egy gyereke hallgatott. Ja, nyilván ők olyan viszonyban is vannak egymással, hogy egy gyerekkorukat ismerik, egy nyelvesen, hogy belefér. Kis szünet. És folytatott tovább mondani valamit. Nem, Majka is jó, Majka is jó benne egyébként. Na, Hamilton világbajnok lett ugye hétvégén, és ugye mi nem láttuk, de pont ezért hívunk valakit, aki hát természetesen nem, hogy nem látta, ha ott volt, és szakkommentátorként, kommentátorként végig beszélte az egészet. Ugye hányatocsorsú futam volt, esőzés volt, elmaradt időmérő, elcsúsztatott rajt, minden történt, ami megtörténhetett, és hát mégiscsak világbajnokot avatunk, és pont a mai bulvár hozza le, hogy ami talán még Schumachernek sem sikerült, a sikerült Hamiltonnak, a legnagyobb amerikai sztárokkal fotózkodik, Stallone-tól kezdve Will Smith-en keresztül, igazi sztár lett a pali Amerikában is. Mert ő nagyon-nagyon szeretik Hamilton, aki immáron, egészen fiatalon háromszoros világbajnok lett. Igen. Hát azért igen, és most már nem úgy emlegetik, hogy a Pussycat Dolls-os csajnak az ex-e, vagy most együtt vannak megint, vagy nem, vagy... Ha, ő most már Lewis Hamilton, így van. Itt van velünk Szuja Zoli. Zoli, jó reggelt kívánunk! Hello! Jó ciao. Reggelt! Hello! Hello! Pihengetsz egy kicsit egy ilyen nagy futam után? Hát azért egy hétfőt ilyenkor általában kiveszek. Egyébként Lewis Hamilton lassan király Viktor szintjére ér Amerikában. Tényleg sokat lóg Amerikában, van, amikor hetente repkel, tehát ő nagyon tudatosan építette ott az amerikai ismertségét, meg karrierjét. Miami-ban van, meg Los Angeles-ben szaladgál a DJ, meg a színész haverjaihoz, tényleg rengeteget van az Egyesült Államokban, és egyszer el is mondta egy interjúban, hogy gondolkozik azon, hogy ott telepedjen le majd idővel, mert jól érzi magát ott a tengeren túlon, és hát az a formájának is nyilván mindenképpen jót tesz Amerikában. Bizony, világbajnok lett harmadszor, képzeljétek el. Ugye ő a második brit autóversenyző, akinek három világbajnoki címe van. Jackie Stewartnak sikerült eddig ez a bravúr. Már viszont pont mondani akartuk a nevét. Ferinek már itt volt a név a nyelvén, igen. Azt viszont pont ő sem tudta megcsinálni, hogy megvédje egy világbajnoki címét. Ugye Hamiltonnak ez is összejött, hiszen 2014 után 15-ben is bajnok lett. És ő az első pilóta a formai történetében, aki az első 9 szezonjában legalább egy futamot szezononként tudott nyerni. Hát ez most a 10. győzelme volt, tehát kétség nem fért hozzá, hogy ő lesz a világbajnok, de imponáló magabiztossága húzta. Egyébként a hétvége elképesztően alakult. Valóban az a szombati időmérő edzés rajztologatás az azt eredményezte, hogy Weber Gabival 3 órán keresztül beszéltünk, nagyjából a semmiről. Mert esett az eső, és fontosan jöttek az üzenetek fél óránként, hogy akkor még 30 percet várunk, még 30 percet. Amikor ezt 5-ször eljátszották, akkor kiírták a döntést, hogy hát ezt ma már nem fogjuk megrendezni, mert továbbra is szakad az eső, és orkán erejű szél fújós. De a végén már mi volt? Recepteket cseréltetek? Ja, igen. Tudod, családi fotókat néztetek egymás telefonjából, vagy mit csináltatok? Voltam is a közvetítésben, hogy ez már ilyen asszociációs játékká kezd válni, vagy inkább egy ilyen lelki élve boncolássá, mert már mindenről beszélgettünk, de jó fejek voltak a nézők, mert küldtek egy csomó kérdést, úgyhogy beszélgettünk ilyen interaktív problémában. Illetve hát, amit a csapatok műveltek, az szenzációs volt. A zauberesek építettek egy motorcsónakot, azt húzgálták ott poénból a box utcában, akkor ráértek. Az egyik Force Indiás mérnök elkezdett brékelni, de egyébként zseniálisan csináltott a földön a pörgést. Akkor Carlos Sainznak és Jos Verstappennek az apukája, ugye itt a Max Verstappennek az apukája, két öreg, fölvettek valami borzasztó nagy tororosztós overát, és bele fúrták magukat a gyerekek autójába, egy cipőkanállal valahogy a pocakjukat behúzva beültek a gyerekek autójába. Rosberg fotizott Laudával, tehát mindenki ökörködött. Nyílt naphangulat volt. Tehát ilyen képeket szerintem soha nem láttunk eddig, nem is fogunk, mert annyira unatkozott mindenki, és kiderült, hogy egyrészt ők is emberek, másrészt meg baromi jó fejek tudnak lenni, ugye a csapattagok is, akikről általában kevesebb. A Hamilton miért vágta oda a sapkáját a végén a Rosberghez? Ez egy ilyen baráti, ilyen haragúz tesó, vagy egy ilyen, na mi van? Na mi van? Kisrác. Nagyon furcsa helyzet volt, hogy azok kedvéért nem látták, ugye a pódium ceremónia előtt van az a kis szoba, ahol pihennek, meg fölveszik a szponzorsapkákat, meg az órákat, és rákészülnek a dobogó ceremóniára, meg az eredményhirdetésre, és Hamilton fölvette a sajátját, a sapkát, és a sarokban ült Rosberg egy fotelben. Látszott, hogy nagyon nem volt ott Rosberg, és igazából pontosan tudta, nyilván tudta, hogy nem ő lesz a világbajnok, de azért ezt a pillanatot ezt neki valahogy helyre kellett saját magában tenni. Tehát kicsit ezt a szezont el kellett abban a 3 percben gyászolni a Nico Rosbergnek. Ez egyébként teljesen normális, hogy autóversenyző még az általában félig az autóban ül és pörgeti magában vissza az eseményeket. És Hamilton szerintem nem rossz szándékkal, de oda
vetett egy picit hanyagul, vagy flagmán egy, a baseball sapkát dobta Rosbergnek, aki egy 10 másodpercnyi szünet után fogta, és visszadobta azt Hamiltonnak, és akkor leesett. De aztán ezt helyre tették, utána úgy tűnt, hogy... Bocsánat, igen, mondom, csak én közben elkezdtem megnézni a jelentet, igen. Nem volt szép a mozdulat, hogy visszadobta. Tehát, nem, ez nagyon rosszul esett Rosbergnek, valami rosszul jött ki. Tehát nem gondolom, hogy Hamilton ezt rossz szándékkal tette volna, úgy volt a sapka, de azért nagyon-nagyon ilyen jött ki, úgyhogy itt meg is próbálták ezt fölfújni, meg próbálják ezt fölfújni, aztán megbeszélték, elnézést kértek, és este együtt bulisztak, sőt most arra kapacitálják Nico Rosberget, hogy tegye fel az internetre azt, amikor a Living on a Prayer karaoke-zza egy bárban Austinban, mert elmentek bulizni, természetesen együtt, és által zseniálisan énekelt, úgyhogy szent a béke, az ott egy ilyen nagyon érzékeny pár másodperc volt, az nagyon ilyen jött. Aha, de milyen jó, hogy ez nem az orosz nagy díj után történt, mert valószínűleg betörte volna a fejét a sapkával. Mert ugye ott hát a szenzációs poén volt. Tehát, hogy az, ugye a gumiszállító cég csináltatott nekik ilyen kis usánkákat, hát kis usánkákat, óriási geg volt. Igen, tavaly egyébként pont itt Austinban meg Stetson kalapok voltak, és azok is baromi jól néztek ki, de most ezt beellőzték, úgyhogy maradtak a... Jövőre legyen már nálunk valamilyen csikós kalap, vagy ilyesmi, vagy ostor, vagy valami. Csátinyes seregot az ostorra. Figyelj, te régebben, amikor még utaztál, voltál ilyen világbajnokot avató partin? Tehát amikor valahol kiderült, akkor ott után legyen nagy ünneplés? Ezek általában zárt körül, tehát a csapatot hívják meg, meg egy-két közeli ismerőst, úgyhogy azért oda elég nehéz bejutni, de híreket lehet hallani. Tehát volt arra példa, egyébként Mihály Schumer az egyik világbajnoki címe után valahogy Olivier Panis, azt hiszem, akkor után Toyotás, nem tudom milyen ingyén bulizott, és elkedtek ki a tévék, meg mindenféle bútorok a szállodai szobában. Ha mulatunk, akkor mulatunk. Kicsit elcsúsztak a srácok, úgyhogy hát ilyenkor azért nem fogják vissza magukat. Tehát tudod, ahogy a Talmácsi Gabi szokta mondani, aki nem tud ellazulni, az megfeszül is. Ez mekkora duma egyébként. Biztos, nagy buli volt. Ráadásul ugye jól jött ki Hamiltonnak, mert ilyen, hogy a Austin meg Ameriká. Ugye volt is egy kérdés bennünk így a futam vége felé, mert úgy képzeljétek el, hogy ugye Hamilton vezetett, Rosberg egyet hibázott, vagy maximum kettőt a versenyen, de inkább egyet. És ezzel elment a győzelem. Egyébként Rosbergnek simán meg lett volna a győzelem, és akkor ugye Hamilton még nem ünnepelhetett volna. De úgy jött ki, hogy Rosberg volt a második, akit nagyon szorongatott a végén Sebastian Vettel, ezért a második helyet. Tehát így volt az 1-2-3, hogy Hamilton, Rosberg, Vettel, így is intették le a futamot. De Vettel, hogyha megelőzte volna az utolsó körökben valamikor Rosberget, és följött volna a második helyre, akkor Hamilton nem világbajnok. És mi erről beszéltünk a közvetítésben is, hogy vajon átfut-e Nico Rosberg agyán, hogy hibázik még egyet, talán nem véletlenül, hanem egy picit szándékosan, hogy egy pici ficskát dobjon Hamiltonnak, vagy borsot törjön az orra alá, hogy ne legyen még itt világbajnok. De hogy akkor ő már nem érheti utol, de a Vettel még igen, azért? Hát egyrészt igen. Aha. Tehát utolérhette volna még, de nem itt lett volna világbajnok Hamilton. Azt mindenki tudta, hogy világbajnok lesz Hamilton, az volt a kérdés, hogy mikor. Tehát hogyha Vettel megelőzi Rosberget a végén, akkor még most nem lenne világbajnok Lewis Hamilton. Aha, de hát akkor biztos, hogy itt a automatát dobott volna hozzá, és nem pedig a nagyjából igen, de nagyon sportszerűen küzdött Rosberg meg védekezett, ezért is volt nagyon furcsa az a pillanat, hogy ott oda dobta a sapkát Hamilton Rosbergnek, aztán az meg visszajött postafordulva. Igen, megnéztem egyébként, valószínűleg nem akart rosszat, csak egy ilyen vett már föl ez a szponzor sapka, ő fölvette, igen. Látta, hogy ott van a Rosberg is, és oda dobta, csak ez a pont rosszkor rosszul. Tehát ennek volt egy ilyen üzenetértéke, hogy itt van, vett föl, én már világbajnok vagyok. Igen. Nyilván ez, hogy lehet, hogy át se gondolta, csak nagyon fekva volt a mozdulat, és ettől kicsit így furán jött ki. Nagyon furcsán jött ki, úgyhogy szegély Rosbergnek ott a lelkivetni port. Egyébként meg visszatérve az első kanyarra, ugye a rajt után Hamilton borzasztó kemény volt. Rosberg szerint túl kemény is, úgy vette át az első helyet, hogy picit levezette a pályáról Rosberget, és aztán azt mondta Toto Wolff, a Mercedes sportigazgatója, hogy ezt mindenképpen meg kell beszélniük, mert hogy szerintük is egy kicsit agresszív volt Hamilton, bár állítólag azonnal berádiózott a csapatnak, hogy véletlen volt, hogy kitoltam Rosberget, de hát látszik, hogy ilyenek valószínű, ez a fajta arrogancia kell ahhoz, hogy valami. És most mire lehet számítani? És hátvelő futamokon Hamilton kap egy csapatosítást, hogy most mindenkit törjél össze a Nico előtt, öcsém, már te világbajnok lesz most már, de azért mégiscsak egy csapat vagytok. Most igazán már tét nélkül lesz valóban ez a három
futam, ennek már nem lesz tétje. Tehát nem, hát sportszerűek, meg nyilván minél több futamot akarnak nyerni, megvan már a konstruktőri bajnoki cím, ugye az két héttel korábban Szocsiban meg lesz, úgyhogy hát egyébként érdekes, amikor Sebastian Vettel ugye nyerte a VB címét, és abból a négyből azért kettő nagyon sima volt neki, legalább olyan sima, mint ez a harmadik Lewis Hamiltonnak, akkor annyira jól ment a szezon vége felé, hogy már az extra apró nyomás is lekerül a vállaidról, ami egyébként akkor is ott van, hogyha pontosan tudod, hogy te vagy az első számú esélyese a VB-nek, és hogyha bármi történik is, úgyis te leszel a világbajnok. Szóval most már ez ilyen örömjáték lesz Hamiltontól, szerintem még jobban fog vezetni, mint eddig. MotoGP-t nézel? Bocsánat, egy éles váltás. Figyelj, az a Rossi Márquez. A Rossi Márquez, én szeretem a MotoGP-t, keveset beszélünk róla, én nézem, követem. Én a Rossinak nagyon drukkolok, és nagyon szeretem, hogy újra világbajnok legyen. De ha ennyire nem lehet hülye valaki egyébként. Csak valaki nem tudná, hogy mi történt, ugye Rossi és a Márquez összeakadt, a Márquez már nincs versenyben a világbajnoki címért, de ő inkább a Lorenzónak drukkol, nem a Rossinak. És összeakadtak a Rossival, úgyhogy Rossi egyébként hát brutálisan jó pontszerző helyen volt, megbüntették utolsó erő rajtról, Rossi meg belerúgott egyet oldalt, és a csávó kiesett a pályára. Mentek, és a Rossi ilyen finom térmozdulattal levitte a Márquezt a pályára, Márquez esett egy hatalmasat, ami nem baj, csak Rossi az utolsó futamon egyébként úgy, hogy vezet a világbajnokságban, az utolsó helyről kénytelen rajtolni. De Balázs, akkor és nagy kérdés, hogy mi lesz így, és mind a kettő Yamahás egyébként. De Márk Márquez nem tudja azt, hogy amikor valaki a világbajnoki címért küzd, akkor így szólok bele, amikor nekem már nincs esély. Hát dehogy nem, hát a Márquez beleszól, ezt a Rossi két hete, egy hete le is nyilatkozta, abszolút, hogy van, de, aki... De, hogy Lorenzót akarja a világbajnoki. Hogy nem segíti, igen. Gyártja az összeesküvés elméleteken. De ebbe lehet valami, mert közben a Márquez már sokszor adott erre okot. De Márquez nem húzta rá egy kicsit a motorját, tehát rá akar dőlni a Rossira. Igen, kicsit rá akar dőlni a Rossira, Rossz, én annyira bírom, annyira laza volt, rohadt sportszerűt nem volt, szép, meg hülye volt, mert szerintem a világbajnokságába kerül. Fogta és egy tért mozdulat, hogy lerúgta a palit. 121 kanyar. Nem lehet, hogy a világbajnoknak is van egy ilyen egyetfejlődés. Hát emlékezz vissza, hogy Mihály Schumacher már sokszoros bajnokként, amikor Montrealban szándékosan lekocolja a falat, hogy a mögötte levőknek már sárga zárt hozzanak, és ne tudják az időmérő végét megelőzni. Figyelj, valami eltörik. Nyilván ezért ilyen kvalitású versenyzők, mert hogy az utolsó pillanatban és az utolsó pillanat után is ők semmi más nem tartanak szem előtt, csak is kizárólag a győzelmet. Ez kell ahhoz, hogy egyébként a világ legjobbai legyenek. Hát a Rossi is 9-szeres világbajnok, most már azért, hogy nem vagy megszorulva, nem, hogy még egyszer az legyen. De hogy újra az akar lenni a pali, én nagyon szeretem a Rossit, és neki drukkolok. Ez a ballábas félköríves rúgás a motorról menet közben, ez valami új sporták született egyébként. Igen. És ilyen lazán tudod, nagyon hagyja békén, és így tudod, hogy nem jut eszébe, hogy eltilthatják, hogy utolsó helyről kell, és hogy büntetőpontot, semmi, ő lerúgta, mert ő nem szereti a Márquezt, igen. Így most az utolsó helyről rajtól, egy futam van még talán, ha jól tudom. Igen, így van. Azt hiszem, Spanyolországban talán még ott mennek egy szezonzárót, és akkor vége van. És ugye, ha az utolsó helyről indul, igen, a Valentino Rossi a büntetés miatt. Szóval szerintem minden, tehát nagyon érdekes megfigyelni a világban a fejlődését, hogy az elején, amit megszenvednek egy VB címért, akkor picit, hogy mondjam, kellemetlené, vagy kevésbé szimpatikussá válnak. Aztán lesz mire szerénynek lenniük, amikor már megvan a harmadik VB, mondjuk lenyugszanak, és akkor minden úgy folyik a maga medrében, és van egy pillanat, amikor már annyira szeretnék az újabb VB címet, hogy megint előbújik belőlük a rosszabbik kényük, de valóban igazad lehet, hogy enélkül nem lehet VB-t nyerni, és tudod, mint gondolkozom, hogy hány olyan történet van az automotor, meg egyéb minden sport történetében, amit soha nem fogunk megtudni, pedig biztos, hogy ott vannak ilyen kellemetlenkedések. És ezeknek egy részét te tudod, és mégsem mondod. Ez a bosszantó. Minden futam után lehetne verekedés a box utcában, szent meggyőződésem, csak kulturáltabbak már a pilóták, meg a menedzserei közbelépnek, amikor kiszáll az autóból, szóval van egy vagy akár a MotoGP-ben, tényleg, hát ott is azért a Rossi Márquez ügy, igen. Na jól van. Ja, úgyhogy érdekes volt, Hamilton megnyerte, azért mondjuk el, hogy van Jack Brabham, akinek van három világban, kicsit, aztán Jackie Stewart, Niki Lauda, Nelson Piquet és Ayrton Senna, voltak eddig öten, és most már hatodikként ott való is szemültem. És azért a sporttörténelem. Vannak még előttük is ezen a listán, hogy Alain Prostnak szedtem a négy mindbajnoki címmel, Fangio az ötte, és Schumacher a hétte, de ahogy most kinéz, meg ahogyan állnak a dolgok, nem lennék meglepve, hogyha Hamilton olyan
4-5-ig nem állna meg. Hát kicsit most ő olyan, mint a Djokovic a teniszben. Olyan, tehát addig lesz világ első Djokovic is, amíg akar. Érinthetetlen a palitát. Érinthetetlen senki. De a Nadal mondta a Djokovicról most, hogy hát játszottak egy döntőt. Egyébként már egyre jobban a Nadal, és azt mondta, hogy tök más ligába játszunk. Mondja ezt a Nadal, aki mondta 13-14 Grand Slam, és mondja a Djokovicról, hogy teljesen más liga. Ne, teljesen máshol van a pacák. Tehát, hogy felfoghatatlan. Igen, csak a tenisz az ilyen szempontból talán egyszerűbb történet, mert kimész egyedül a pályára, és rajtad múlik gyakorlatilag. Én ezért imádom. Pontosan. Még ezzel szemben a forma, hogy annyira sok összetevős hát, játék, annyira sok ismeretlenes, és annyira minden, sok mindennek kell stimmelnie, hogy egy világban ennek itt, de tovább megyek, egy futamgyőzelem valakinek összejön. Hát gondolj bele, ott van Pastor Maldonado, neki van egy Grand Prix győzelme. Annak idején Barcelonában tudott nyerni egy futamot, ahhoz is elképesztően sok kell. Nem az, hogy három meg akár több világbajnoki címet szerezzen valaki. A tenisz ezzel szemben tényleg arról szól, hogy odamész, van egy csapat mögötted nyilván, tudatosan készülnek, gramra kiszámolják, hogy fehérjéből, szénhidrátból, mikor és mennyit. De kimész és egyedül vagy. Akkor is egyedül vagy, és neked kell helyre tenni saját magadat, ezért szenzációs, mert annyi kontaktod van mondjuk az edződdel, hogy néha rád nézel, és akkor valamit vagy kiolvasol a szeméből, vagy nem. Hát igen, meg van egy labdamenet, amit elveszítesz, meghalsz, belehalsz, és a következő pillanatban nulláról újraépíted az egészet, és két óra után még sehogy nem álltok, mert mondjuk kettő-kettő. Hát legyük az ezzel, hogy mennyire ott vagy az elméletében ennek a sportnak, de mi még azért mindig várjuk ezt a bizonyos Szúlyos Sebestyén összecsapást. Gondolod, bármikor nagyon szívesen, hetente többször játszom, úgyhogy vagyok. Abszolút. Ez a baj, ezekkel a félmondatokkal nem a kedvemet mozgod meg. Holmikor én megjelenek a kis táskámmal, aki szedtem és mehet, nagyon szívesen, bármikor játszik. Cserélgethetsz még recepteket a Weberrel, ha akarsz, ez tét nélküli. Ugye elkezdtem az alapozást, 8 év múlva a csúcsra. Szóljál, szívesen játszunk. Na beszéljünk, okay. Vigyázz magadra. Minden oké, okay. Úgy csinálj nekem, semmi. Kicsit hétfő, kicsit nyomod, de a miénk, úgyhogy csináljuk, hétfő van. Igen, a Viktor az mikor juthat tovább, mikor derül ki, hogy tovább jut? Nem foglalkozunk politikával. Igen, a következő választásokat nem tudunk ki, de szerintünk beúszta. Abszolút nem foglalkozunk politikával. Szerintem most hétfőn lesz, este. De. Király Viktorról van, ugye, szóval ma este énekel. Azt hittem, ilyenbe vagytok. Jó, és ez még mindig nem az élő, de már az élő kapuja. Nem az élő, ez a knockout, ugye ez a kiütés, nagypárba, és ha ezt megnyeri, és itt nyer. Én láttam a produkcióját, nem tudom, hogy tudtam látni, de megnéztem az interneten a fiút is, aki egy Adél számot énekel, meg az a Király Viktort. A nagy darab sárt, ilyen. Igen, vele énekel együtt. Én nem éreztem a Viktort most annyira erősnek, a dalt sem szeretem, az Adél dal jobb, de szerintem ez a fiú verhető. Szóval, hogy na, meglátjuk. De Viktor tudja, hogy egyébként, hogy nem blöffölni nem lehet. Tudod, van egy régi Dakota közmondás. Sötétben ne nyilazd, mert bármi lehet a vége. Hamarosan majd látjuk az interneten a képeket, hogy új szemétől Király Viktor a bulizik. Simán. Hát már Király Viktornak koncertjé vannak New Yorkban, és már fölismerik az utcán. Hát azért az a sztori, amit ő csinál, az elképesztő. Menő. Persze, rukkolom neki. Vigyázz magadra, beszélünk. Köszönöm, hogy bejelentkeztetek, szép napot. Ciao. Szia Zoli, köszönjük szépen, vigyázz magadra. Hello. Szia Zoli. Nagyon bírom. Nagyon. Na játszunk. Egy hármas ugrás, már itt is van a hallgatónk. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Közben a rosszi fanok is írogatnak, nem rúgta le. Amikor neki ment, akkor lelőtte a lábát a lábtartóról. Oké, nem akartuk kihúzni a gyufát. Ne, higgyetek el, én is Rosszinak drukkolok, de nem véletlen büntette meg a versenybíróság, azért csúnya volt. Viszont Zolitól kérjük majd el a jó Weber-féle hamis gulyásnak a receptjét. Ugye, azért ötször fél órát így kidumálni gyerekek. Én tudom, mekkora meló az. Azért az... Akkor már minden, már a pókot megszámolták a sarkakban. Anyát, hogy csinálja a azért ott van meló. Igen. Erőjük eszembe, egyszer akkor hát frakkoltam a tacskó kempingkerékpárról. Igen, azért már 6 szó elmondtad a gyerekkori karácsonyi élményeidet, és még mindig van 3 szó fél óra. Igen. Na, itt van a játékosunk. Halló, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt! Hello, Eszter. Igen, honnan sziasztok. Hívtál minket, Eszter? Székesfehérvárról most éppen. Na, ködös, hideg, mint Budapest? Igen, hát igen, ködös. Mit csinálsz, Eszter, mivel foglalkozom? Építőmérnök vagyok. Aj, hát az egy szép hivatás. De jól hangzik. Ez egy szép hivatás. És hogy diplomásként minket hallgatsz? Hát a munkahelyemen titeket hallgatlak. Nagyon jó. Egyedül vagy, vagy többen vagytok egy irodában? Többen vannak. Vagyis hát most éppen félrejöttem, de a többiek hallgatják. Szerintem segíteni fognak. Persze, biztos. Remélem. Régóta szerettél volna már ajándékcsomagot? Ó, nagyon. Na hát, ha most meg lesz. Jó?
Ja, reméljük. Akkor hagyd szóljon. Így szól az első kérdés. Melyik élvonalbeli magyar labdarúgó klub színei a kék és a fehér? A MTK. Így van, de kis ügyes vagy. Honnan tudtad ezt ilyen gyorsan? Hát kék és fehér az MTK. Na jó, csak eleve csaj vagy, meg az ember nem annyira... Hát a család az nagyon szereti a focit. Aha, na úgy érde, erre gondoltam, hogy van valaki, aki ezért futballrajongó. Igen. Te milyen sportot nézel? Mi földisták vagyunk. Tényleg? Igen, zöld-fehér a vérünk családban. Lisztes Krisztiánnal találkoztam most az RTL recepcióján, és annyira megörültem neki, és nem értette, hogy miért örülök ennyire. Nem értette. És egyre örülni elkezdtem, hogy amikor a Grasshopper szellel a Vince Otto és a Simon. Vagy, hogy akkor jártam Fradi meccs, és így állt. Igen. Az jó. Én is köszönöm. Akkor. Kérem, menjen tovább. Elmondtam, hogy figyelj, én nem szeretem a focit, az, én azt a Fradit akkor nagyon szerettem, és itt tökre. Igen, én is azt. Vince Otto, Lisztes Krisztián. Vince Otto, Lisztes. Grasshopper. Milyen jó, hogy nem azt mondtad neki, hogy hányszor láttalak otthon a Szusza Ferenc stadionban játszani. Nem értette volna. Arcára fagyott volna most, nem csak láttam előtt, hogy nem érti, hogy miért örülök neki ennyire. Na, menjünk tovább, Eszter? Menjünk, persze, menjünk. Így szól a második kérdés. Azt mondja, hogy milyen nemű volt az utóbbi évek legsikeresebb magyar versenylova Overdose. Milyen? Overdose? Nem. Hát, pedig lovagoltam. De, húha. Hát ugye milyen nemek vannak? Tehát, hogy... Hát mi van a csődör, meg a mén, kanca. Így van, fiú, lány. Igen. Kanca, mén. Na? Csődör. Csődör erő. Volt, szerintünk. Csődör? Járom a megerősítést itt a kollégáktól. Na mondjatok valamit? Na mondjatok valamit gyorsan. Na. Hát akkor mén volt. Egyszerűen is fogalmazhatatok volna, ezért is kérdezte Balázs, úgyhogy fiú vagy lány. Igen, fiú vagy egyszerű, igen. Mén. Mén. Ez a szakkifejezés. Így van. Na mi legyen a harmadik kérdés? Menjünk tovább, persze. Menjünk tovább. Itt a harmadik kérdés Morning Show-s óráért. Milyen művésznéven vált ismerté a hazai zenei életben Dósa Richard és Koller László? Dósa Richard és Koller László. Húha. Mindenki. Mindenki gondolkozik az irodába. Igen. Animal Cannibal. Na, jó. Miért nem azt mondtátok, hogy Ricsi Pérkukáci? Így van, de... Az egyetlen oka, miért nyerhettetek, hogy hétfő van, és olyan vidáman így nézelődök, üldögélek, tudod, ketten erre már úgy rányomok, mint a húzat, de egy hétfő még az ember csak így ül, tudod. Hát még szerdán, már ezt a kérdés közben belenyom. Persze, pénteken még fel se teszem a kérdést, már ennyom, rányomok. Tehát nagybászni, hogy hétfő játszotok, mert bőve hagytam időt. Így van. Köszönjük szépen. Megvan az ajándék. Jaj, nagyon jó, köszönjük. Dedikáljuk is nektek. Jövök a többieknek egy sörrel. Az biztos. Az biztos. Vagy többen. Ügyesek vagy. Köszönjük szépen. Jól van, Eszter. Puszi nektek. Ciao. Nektek is. Sziasztok. Sziasztok. Ciao, ciao. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Na. Jól van, jól van. Na, megvan, megvan. Megvan, megvan. 3:40 lesz, 3 perc múlva. Jó, ha nem jó, akkor is pici szünet, aztán jövünk a nap legjobb pillanataiban. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 3:40 múlt pontosan. Egy percen szép reggelt kívánunk mindenkinek. Azt nézem, hogy van-e friss közlekedési hírünk. Aha, én úgy látom, hogy... Barcson van, Barcson van. A Molkutnál három lábúval lőnek a jardok. Dávid küldte nekünk, mindenki vigyázzon. Az M5-ös meghalt, a 27-es kilométernél koccanás van, a sor halad, de így is 2 kilométeres a sor, mindenki kerüljön. Borzadály. Minden reggel mi van itt? Szép napot, Era. Hát remélem, ez holnapra megoldódik. Megyek Szegedre. Holnap. Ja tényleg, hát holnap, hogy hívják? Előadás van. Isten, kell neked egy főiskola. Csináljuk. Nem tudok mit csinálni egyszerűen. Szétkapkodni. Basszus. Menő. Egy előadás Budapesten, egy előadás Szegeden, egy nyakamba veszem az országot, megyek, hova hívnak, ez a dolgom. Teszem, megyek, értetek vagyok. Mit csináljak? Megyek holnap Szegedre. Ahogy motiválsz. Tarts bennük a lelket, tarts bennük az életet. Jó, hogy most a Budamarci is ott lesz. Hát, az nem, az pénteken, az egy Péter? Másik. Ja, az egy másik? Az egy másik, igen. Budamarci, hogy a Bocskor a Budamarcinak 3-an megy. Budapestig is. Az nyilvános, úgyhogy eljöttek.
Mindenféleképpen. Én már egyszer láttalak benne. Ha lehet, akkor valahol ott hátul meghúznám magam, meg az, de tényleg. Csak mondom, hogy egy gyertek. Csak addig valahonnan szereznem kell egy új elemet, ceruzát a diktafonomban. Fel tudjam venni, és otthon. Az csütörtökön lesz, ez egy budapesti rendezvény. Na, mutatjuk a nap legjobb pillanatait, mivel is foglalkoztunk ma reggel. Egy orosz játszóházban összeverekedtek a szülők, kielemeztük a videót, hát brutális csetapati. Egy anyuka, két anyuka, három anyuka, négy anyuka, mindenki folytogat mindenkit, és ilyen igazi, ilyen nagy csicskalángosokat osztogatnak egymásnak teli tenyérrel. Majd megérkezik egy apuka, aki vagy apuka kicsit túlvezérelve, vagy egy biztonsági őr, és hát férfi ez egyáltalán nem méltó magatartással elkezdi az egyik túlvezérelt anyukát lepofozni. Anyukát sem kell egyébként félteni, mert harmadszorra megy vissza. Igen, egyébként bárhol, a kicsi a rakásba, és harmadszorra osztják ki. Hát nőt megütni az egy aljas dolog, de anyukában van lendület. Háromszor megy vissza. Visszajött vissza. A biztonsági őr irdatlan nagy paraszt, tényleg. De bele beszáll férfi, nő, a gyerekek pedig látszik, hogy egyszerűen mozdulatlanul megmerevedve figyelik a szülőket, ahogy ez egy emancipált ország, érted? Itt még a bunyok is koedukáltak. Elképesztő. És arról beszélgettünk, hogy kinek milyen helyzetben kellett már úgy odaugrani, helyre tenni egy másik gyereket, egy másik szülőt, ami majdnem verekedéssé fajult, mert hát azért sokszor van ilyen, ugye? Amikor az egyik szülő, másik szülő egyszer csak megbeszél, és majdnem verekedés lesz a dologból. Erről beszélgettünk, valamint az illatos út kapcsán felhívtuk Simon Gergőt a Greenpeace-től, hogy meséljen nekünk, mit találtak a legújabb mérésekben, és mi lesz az illatos úttal, mert hát drámai dolgokat hall az ember, úgyhogy erről beszélgettünk ma reggel, ezeket a pillanatokat most újra megmutatjuk. 2 perc múlva pontosan. 10 óra. Menjünk játszóterezni együtt, Jani? Mindenképpen, hát én erre kíváncsi vagyok. Csak most az lenne jó, hogy az elsőre mennénk. Most így gyorsan. Már hogy milyen elsőre? Összecuccolunk, azt megyünk. Most viszed ki a Benit? Nevelésmentes nap van ma, úgyhogy otthon van a Beni. Akkor már nem is vered? A kettő nincs összefüggésben. Ja, csak kérdezem. Hogy jön most ide a gyerek? Nem értem a kettő közötti összefüggést. Ja, tehát kérdezem velem. Nem is, ez szóval sem. Ó, ide vagy. Gábor, hello, jó reggelt! Csak jobban, jó reggelt úgy. Nektek is! Mi újság? Képzeljétek, a hétvégén szerelmes lettem. Ráadásul egy férjezett asszonyba. Nagyon-nagyon beleszerettem, és szerintem ti is belefogtok. Adélnak hívják, 3 évre visszavonulunk. Belehasítunk, és végre őszintén dumálunk a szinglik életéről. Adélnak az új dala, az a cím, hogy Hello, itt a Klassz FM-en lesz a premier, nálam már a Kívánság műsorról meg lehet hallgatni. Egyébként tényleg elképesztő a dolog, mert hogy 24 óra alatt több mint 24 millióan megnézték, ez egy fontos megjegyzendő adat, és Adél bekerült azok közé, akiknek 30 millió fölött vannak az eladott lemezei. Tényleg ez is egy különleges. Én imádom őt egyébként. Bocsi, mennyi időt? Hányan? 24 óra alatt. Ja, igen. 24 óra alatt. És még egy, amiben ő újító, ez pedig az, hogy IMAX kamerákkal forgatta az új klipét. Tehát ha megnézitek, komolyan mondom, tehát egyrészt végig a klip meg a dal, az libabőr. Igen? Komolyan mondom. Ha egy picit érzékenyebb lenne a lelkem, amilyen persze nem, akkor biztos elsírtam. Én bírom Adélt. Én nagyon szeretem, nagyon jó hangja. Ez alapján bele fogsz még jobban szeretni. Ez a dal lesz? Na. Csillagos ötös, hello. Lassú? Én azt bírom, amikor lassú. És utána olvastam, állítólag a dob szekvenciákat is ő készítette. Hát ez fantasztikus. Hát most komolyan, ez alapján szerintem most kezdve együtt élhetnék egy nővel, aki a PR gépezet, persze, és bal lábbal szilofonozott, jobb lábbal dobozott. Volt kis korában? Vonzódott a dobozokhoz, biztos. Igen, én meg mankkal hárfáztam a háttérben. Hagyjál már. Szóval minden esetre tényleg, most először itt a Klassz Kívánság műsorban lehet hallani Adél és a Hello. Jó, egy fél mondatot. Hol a Csabi? Ha ez betűvel kezdődő helyen van, már hogy értem, hogy szabadságot. Neki őszi szünete van, nektek is vannak gyerekeitek. Egyébként nektek nincs őszi szünet, van, csak mondom. A kutya fáját, hát miért vagyok én itt? Hát őszi szünet van, nevelésmentes nap, hát miért nem libegőzöm már a gyerekemmel valahol, érted? Az én gyereke meg magányosan sírdogál otthon bent egy sarokban? Hát nem is hiszem el. Tényleg egy hete szünet van. Az. Na? És hát ugye a plusz gyerek az már plusz Szabi, ugye? Igen. Két gyerek. Mi meg toljuk, érted, állandóan. Hát na mindegy. Menjünk játszótérre. Menjünk. Na, egy nagy közös játszótér. Jól van, na hívjuk gyorsan a naphallgatóján. Aztán már is búcsúzunk. És jön Gábor. És amúgy fogy a patron. Ja? Az bizony, jó reggelt. Jó reggelt. Hello! Azt nézem, hogy aláírtad-e, de nem írtad alá. Hogy hívnak? Omi. Omi?
Tomi. Tomi, hello Tomi, hol hallgatsz minket? Most jelenleg Zsámbókon megyek Bátony terenyébe. Bátor terenyébe mész. Jól van. Írtál nekünk egy szellemes SMS-t, hogy írtuk, vagy írta egy hallgató nekünk, hogy felborult egy autó. Egy Matiz, te meg azt írtad, hány éves autó borult fel? Matiz. Jó. Szerettük, szerettük, Tamikám, te vagy a naphallgatója. És mondtad is, hogy morning show, úgyhogy egy szép ajándékcsomaggal tennénk a napodat egy kicsit jobbá. Hallgat. Jó? Köszönöm szépen. Köszi, hogy minket hallgatsz. Ciao. Hello. Na, drága hallgatók, Gabi jön a kívánság műsorral, akkor hallgassátok nagy szeretettel 555-55-00. A telefonszámmal tudtok tőle dalt kérni, mi pedig jövünk holnap hatkor. Szevasztok! Hello! Sziasztok! Ciao, ciao! Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt már a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.